Na, hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, jó estét! Szia, Sherry, hello, hello! No, akkor Farming Simulator lesz és közösségi szerver. Ott van a Drive-on a modpack, aki esetleg szeretne jönni és még nem nézte meg a Facebookon. Úgyhogy kezdünk is egy többszemélyes játékot. Játék létrehozása a Tanyasi gazdaságon lesz a mai játék, és a Retropack meg a Retropack 2-nek az összefésülése nagyjából. Itt vannak a modok, van benne MTZ, meg mindenféle egyéb dolog, úgyhogy... És akkor Karon játék lesz a játéknak a neve, és 1, 2, 3, 4, 5 a jelszó. Ugye sajnos konzollal nem lehet jönni, mert ez most nem olyan fajta modpack, és akkor 4-en leszünk egyelőre, meglátjuk, hogy egyáltalán tele leszünk-e. Úgyhogy indítom is a szervert, és akkor aki szeretne, az tud csatlakozni. Mindjárt gyorsan betölt. Majd mindenki saját magának olyan gépeket vásárol, amilyeneket szeretne. Aztán majd csapatjuk ezzel a melót. Eladom a kezdőgépparkot, azt hiszem voltak itt gépek. Azért esett egyébként erre a mapra a választásom, mert lehetett volna a Baranyagro mapon is, de az túl nagynak ítéltem meg a kis gépekhez, úgyhogy nem hiszem, hogy az jó lett volna nekünk. Ezeket szépen eladogatjuk. És akkor, szevasz Jani, hello, hello. És akkor ugye a miénk a 25, 8, 9, hát a 9-et le kell aratni, úgyhogy Sherry meg is jött, nagyon jó. Én beszerzek egy Combine-t, és nekiállok aratni. Ebben van 5.16-os, úgyhogy szerintem én most azzal fogok menni a Forstrittel. És a kék jó is lesz nekem, kicsit nagyobb kapacitással, 5500, és szerintem kb. Ennyi. Megvásárolunk hozzá egy vágóasztalt. Az is legyen kék, jó. Jó, sorelválasztó csúcs. És kell még hozzá egy vontatott arató szerkezet, ami ugyancsak már meg is van. Nagyon jó. No, akkor szevasz! Hello, hello! Egyébként még gyorsan a farmnak átállítom a színét zöldre, én nem szeretem ezt a sárgát, úgyhogy legyünk zöldek. Egyre közelebb vagyunk a Farming Simulator 25-hez, úgyhogy ott is majd lehet csapatni 1000-rel. Nem tudom, hogy itt hogy van. Aha, nem, itt nem úgy van, mint eddig, tehát itt nem dobja rá valamiért a vágóasztalt. Bocsánat, jó, egy pillanat, igen, a DLC-k, jó, egyetlen egy pillanat, bocsánat Sherry, de igen, ezt mindig elfelejtem egyébként, hogy a DLC-ket, bocsánatot kérek, igen, ki kell venni, SDLC, SDLC, ha jól emlékszem, ez is DLC, ez is DLC, az már 4, és azt hiszem ennyi. Remélhetőleg más nincs. Ugyanaz, Karon játék 1, 2, 3, 4, 5. De semmi gond, én nem figyeltem, nem is szoktam ezzel nagyon foglalkozni, mert általában elindítom a játékot, aztán egyébként nekem sincs meg csomó. Úgyhogy ha valaki bekapcsolná összeset, akkor én sem tudnék csatlakozni, mert nincsenek meg a DLC-im hozzá, úgyhogy teljes mértékben érthető.
Akkor Seri még egyszer, bocsi. Reméljük most már minden rendben lesz. Mehetünk is aratni. A shader sincs most bent, mert nem akartam vele szarakodni, mert kell hozzá pár dolog, és egyszerűbbnek tűnt szerintem, hogyha nincsen berakva. Úgyhogy most alapkinézet van, azt használjuk. Hát nézd, én szerintem erre a mapra max a közepes, tehát ez tényleg egy pici map, úgyhogy kis és közepes gépekkel dolgozunk én szerintem, de hát igazándiból amilyet gondolsz, tehát nem feltétlen muszáj retro gépeket használni. Most azért raktam be azokat, mert és van taposás, úgyhogy figyeljünk majd oda. Tényleg ezen gondolkozok, majd valószínűleg tartom, ki fogok rakni egy szavazást Facebookra, hogy vagy nem is tudom, hogy hova, mert igazándiból nem tudom már, hogy most Discord, Facebook, tehát az aktív nézők azok hol vannak a legtöbben jelen, vagy YouTube legyen, mert azt szeretném, hogy a legtöbb ember nézze meg, és elég nehéz kezdeni. Szóval a legtöbb ember nézze majd meg egy olyan szavazást, vagy nem is szavazást, inkább ilyen beszélgetést szeretnék, hogy a Farming 25-nél milyen kondíciókkal menjen majd a szerver. Mert ugye sok ember, sokféle igény, de valamiben majd meg kéne egyezni, hogy legyen be konfigolva a szeró. Megírt János. Például legyen a taposás, kelljen a meszet szórni, meg hasonló dolgok, úgyhogy ilyesmikre gondoltam majd, hogy ezeket úgy át kéne tárgyalni. Gondolom azért jó páran meg fogják venni, és jó páran szeretnének jönni játszani a előfizetői szerverre majd, úgyhogy sőt, hát szerintem Szia János, hello, hello! Szerintem most már elég sokan előrendelték, úgyhogy legalábbis a legtöbben. Oké, akkor csatlakoztatok elvileg hozzá, és itt van ugye, hogy mindenkinek bejelölünk mindent, és akkor tudtok már elvileg mindent is. Így mi? Lehet venni gépet nyugodtan, mindenkinek azért adtam jogot. Azt vesztek, amit akartok. Hát a szokásos melók lesznek, ezt learatjuk. Föl kell majd szántani, meg ilyesmi, tehát
Megcsináljuk a vetést. Össze kell szedni majd a szalmát. Úgyhogy a szokásos meló. Hát túl sok búza erről a földről nem jött le. Mondjuk úgy. De szerintem most eladjuk, most nem fogunk csirkékkel. Múltkor ugye volt már ezen egy rész ezen a mapon. Most egy kicsit megpróbálom majd másféle melókat csinálni. És én már végeztem is, úgyhogy nekem már csak egy ürítés kell. Szevasz Rafis, hello hello. A Rafis már korábban feliratkozott vagy bekövetett? Csak nem működik a követéses téma. Kéne neki. Csak most? Csak most írsz először, vagy csak most iratkoztál fel? Jaj! Még a végén megfázok. De működik, mert a teszt működik, úgyhogy... Köszi! Hát valami csavarta az óramat, aztán muszáj volt. Helyére rakja egyébként. Na, kedves nézők, itt van a modpack, aki esetleg szeretne jönni, le kell tölteni. Karon játék a szerver neve, és 1, 2, 3, 4 a jelszó. Na, és ezt a földet pedig... Hát föl kell majd szántanunk, úgyhogy lesz vele munka, kell. De előtt össze kell szedni majd a szalmát. És mi a helyzet, Rafis? Most tanulod a játékot? Na! Hát igen, az ember sokszor úgy van vele, hogy ó, mi már 1000 éve játszunk, és tudunk mindent is, de rengeteg új játékos is azért van, aki most veszi meg először a játékot és kezd el játszani a Farming Simulatorra, és azoknak azért meg kell tanulni, tehát ha évek óta nem játszik vele az ember, azért nem mindig olyan egyszerű a játék, mint ahogy elsőre tűnik. Tehát itt a melók, ugye, szántás, vetés, aratás, permetezés, stb. Állatok tartása, ezek mind érdekes dolgok. És azon gondolkozom, hogy bevenjünk-e a tanyára ezzel a géppel, mert hát itt azért elég picike a hely. De már megoldódott ez a kérdés, mert bejöttünk. És akkor ezt le kell ügyíteni. Na, ezt itt is hagyom, mert egyre nem fog kelleni.
Nagyon ráfügtél, várod a 25-öt? Hát nem csak te, más is szerintem, úgyhogy én is akkor veszek magamnak egy Trakeszt. Van itt benn most egyébként rengeteg, mert a régitől kezdve a mindenféle Belarus MTZ-ken át van Zetor is, meg ugye itt vannak ezek a MTZ-k is. Úgyhogy lehet válogatni bőven. De először is nézzünk egy ekét, mert az a lényeg, hogy mit fogunk elhúzni. Akkor mintha ezzel valamelyikkel, nem ezzel. Azt hiszem ezzel ment a szántás. Szerintem én egy ilyet be nyitok magamnak, meg mellé egy Trakeszt. Hát nézzük, hogy melyiket választjuk. Ez milyen? Belarus. 110 URL. Az már elég lesz. Szerintem én ilyennel még nem is nagyon mentem, úgyhogy most ilyennel kéne menni. Equipment nem nagyon kell rá szerintem. Az sem. Viszont a súly az elejére az jól jöhet. Az kell. Szerintem a többi az tökéletes, úgyhogy ő lesz a nyerő. Reméljük, hogy elbírja az ekét. El kéne azért neki. Hát van egy-két warning, de az végül is nem erről, úgyhogy azzal nincsen gond. Na, sikerült valami? Pótkocsit nem? Vagy majd? Akkor majd leürítjük. Hát nézd, Rafis, én szerintem, ha most kezdted a játékot, akkor már ne nagyon vásárolja a 22-höz semmit, mert alig egy hónap múlva se, 3 hét múlva kijön a 25, majd ahhoz vegyél meg, amit lehet. Szerintem töltsél le modokat. Lolókának köszönöm a követést, üdvözöllek. Szerintem töltsél le modokat, próbálgasd a mapokat, meg tanulgasd a játékot, hogy mit hogy kell csinálni. És Rafisnak is köszönöm akkor. Na, most jött meg a bekövetés. Szóval én szerintem egyelőre még nem igazán éri meg, vagy már nem igazán éri meg erre költeni, mert nincs értelme. Nagyon sok minden van, amit úgymond meg kell tanulni a játékkal kapcsolatban. Tehát meg hozzá is kell szokni, például az építési módhoz, az építkezésekhez, ugye, hogy mit hogy kell építeni, meg mi hogy működik. Ugye a termelések, hogy működnek a gyártások, mi kell hozzá, az állatokkal, hogyan kell foglalkozni, hogyan kell őket tartani, mi kell nekik. Meg hát azért itt lehet ugye különböző dolgokat is építeni, meg festegetni a talajt, meg fákat ültetni, tehát eléggé sok rétű a játék, főleg aki újonnan kezdett el játszani, tehát szerintem első körben tanuld meg a 22-vel, amit csak lehet, és utána majd a 25-tel vegyél meg minden DLC-t, meg ilyesmi. 22 ez már nem éri meg szerintem. Na János egy jó kis Fiat Agrival csapja. Hát nagyon szívesen. És akkor még arról nem is beszéltem, hogy különböző játékstílusokat is lehet folytatni. Tehát van, aki például teljes egészében realisztikusan próbál játszani, ahhoz vannak modok, például a felszereléseket kézzel csatlakoztatod, meg sorolhatnám reggelig, mert rengetegféle dolog van hozzá. Ebből most sok minden már a 25-ben alapból benne lesz, tehát lesz változás, meg váltás. Hát egyelőre föl kell szántani, figyelj, a 8-9-25-öt mindenképpen, és utána még mésszel is meg kell szórni, utána pedig nem tudom, majd vetünk valami szépet. Majd meglássuk.
Na mehet a szántás. Szerintem elviszi jól. Van, aki például nagy mapokon szeret játszani, nagy gépekkel, nagy gyárakkal, sokat termelni. Van, aki kisebb mapokon, például ez is egy kis map. Van, aki kifejezetten magyar izékat szeret használni, tehát MTZ, meg ezek. Mindenkinek megvan a saját izéje. Dolgai, hogy mit használ meg, hogy akar játszani, úgyhogy. Úgyhogy először szerintem próbálj ki te és sok mindent, aztán majd meglátod, hogy hát ez marha jól sikerült ez a megfordulás. Bár megmondom teljesen őszintén, hogy egy ideje már nem találkoztam. Igen, add el, légy szíves. Add el. Nem nagyon találkoztam mostanában olyannal, aki most kezdte el a játékot, és szinte teljesen a nulláról kezdi, mert a legtöbben azért már egy jó ideje játszanak, tehát. Viszket az orrom, mérges leszek. Szokták volt mondani. De egyébként szerintem egy nagyon jó játék, mert ha megveszed az alapjátékot, utána a modderek szinte ingyen biztosítják neked a mapokat, meg a tartalmat hozzá, gépeket, tehát szépen gyűjtögeted a modokat hozzá, ilyen-olyan traktort, ilyen-olyan felszerelést, ilyen-olyan mapot. Úgyhogy unatkozni nem nagyon lehet a játékkal. Legalábbis hát én szerintem, mert ez is olyan dolog, hogy nem mindenki ért ezzel egyet. Vettél még szórót? Jó, hát figyelj, hogyha gondolod, akkor ide majd jöhetsz messzet szórni, mert itt szépen haladok a szántással, és majd le lehet szórni mészsel, akár. Vagy előre is leszórhatod, és utána szántjuk fel, ahogy szeretnéd. Ennyi volt a izé? 1106. Ja, ez a szalma volt. Jó, azt hittem már a búza, mondom. Egy kicsit kevés lett volna. Hát a szalma most nem hozta túl jól a lóvét. Azért a játékon belül, ha új az ember, akkor a sokfajta termény is érdekes lehet, ugye, hogy melyiket hogy kell vetni, ültetni, betakarítani. A szezonális cuccok is, tehát hogy most tavasz, nyár, ősz, tél, vagy szezon nélkül játszol, tehát azért van rengeteg olyan dolog, amit lehet kapcsolgatni, állítgatni, és nem biztos, hogy teljesen egyértelmű. Gondolkoztam is rajta, hogy a 25-höz volt a 22-höz is csináltam tutoriálokat, hogy a 25-höz mennyi tutoriált kéne csinálni. Egy tutoriál biztos, hogy lesz, az a pénzbeadolás, mert általában azt keresik az emberek először, hogy ugye ki tudják próbálni a dolgokat, ne az legyen, hogy nincsen pénzük, és akkor nem tudják megnézni, hogy melyik gépek mit tudnak, meg nem tudják próbálgatni a játékot, úgyhogy általában azzal szokott mindenki kezdeni, hogy a legelején bedobja a lóvét, és akkor megnézegeti, hogy melyik gép mit tud, meg micsoda. Úgyhogy ez ilyen tutoriál tuti, hogy lesz, aztán, hogy nem tudom, a többinél legyen-e, mert aztán közben én csináltam shortsra is ilyen állatosat, hogy állatokat hogy kell tartani, de tudom, van erre igény egyáltalán, mert a legtöbb veterán farmingos az ezeket úgy is tudja, és nem tudom mennyi az új játékos, aki ezekből bármit is tanulna, hogy hasznos legyen nekik. Nehezen lehet itt megfordulni.
Vagy csak szar az ekém. És én vagyok a béna. Még ez csak egy 2 métereseket, tehát azért ezzel nem fogjuk megváltani a világot. Az is jó kérdés majd, hogy egy hány fős szervert béreljek majd. Nagyjából hány ember lesz rajta. Na, ez nem volt valami drága jármű, 1200 euróért. De első körben szerintem túl nagy szerver nem fog kelleni. Aztán majd meglátjuk. Jó, oké, hát mind a három földünket szántani kell, tehát a 8-as, 9-es, meg a 25-öst is, úgyhogy ezek vannak meg. De egyébként itt nem tudom mennyire drágák a földek. Hát nem olcsók. Azért tényleg kíváncsi vagyok, hogy mikor jönnek majd az első modok a játékhoz, mert az első pár hétben nem nagyon szokott lenni semmi, ugye még az emberek akkor ismerkednek a játékkal, modorás szempontjából is, és azért még nem kiforrott a dolog. Kíváncsi vagyok, hogy mikor lesznek az első kisebb modok készen, meg majd mikor jönnek az első mapok. De megmondom őszintén, hogy a eddigi tapasztalat én szerintem az, hogy alapvetően nem is nagyon lesz új mod, főleg az elején, hanem inkább a régieket fogják áthozni, mert mindenből van ugye, tehát rengeteg map készen van, és azokat fogják megpróbálni először áthozni, azt a legegyszerűbb, hogy csak át kell portolni 22-25-re. Bár nem tudom, hogy mennyire fog sikerülni, mert lehet, hogy nem lesz olyan egyszerű, de majd meglátjuk. De új modokra biztos, hogy szerintem azért legalább 1-2 hónap, mire úgy elkezdik beküldeni a modokat, hogy azok tényleg jók és nem bugosak, meg működnek is rendesen, úgyhogy... Hát egy térkép meg azért az egy elég komoly dolog, tehát azt meg sokáig tartunk megcsinálni, tényleg jó legyen. Főleg, hogy minden követelménynek megfeleljen, mert ugye most már annyi minden van a játékban, annyi mindent kell tudnia, hogy a modoknak, hogy az hihetetlen. Kíváncsi is leszek, hogy a meglévő modderek mennyire tudják majd mind felvenni a
versenyt. Lassan ez a föld kész lesz. Nem olyan könnyű ezzel ugye szántani, mert nem ez a tipikus egyszerű eke. Az első csak 2 méteres. Egy pici kimaradt, majd arra visszaugrunk még. De ha azt szántjátok, akkor... Ja, most jössz ide szórni a meszet. Melyiket akarod leszórni, ami már kész van, vagy ami még nincs vagy ami még nincs felszántva? Aha, ami kész van, jó. Na, és elmaradt egy pici. Micsoda traktor? Az el fog vinni mindent is. Jó nagy súly az elején. Szép. Megy is a messzezés, jó van. Hát nem tudom, hogy ezt átérje, mert lehet, hogy mindjárt kiderül, hogy sikerül-e végig szántani az egészet. Azt sem tudom egyébként, hogy eleinte hogy lesznek a szerverek, mert általában mindig el szokott telni egy kis idő, mire a szerver szolgáltatók ugye be tudják indítani a dolgokat. Tehát lehet, hogy lesz egy hét, mire lesz egyáltalán szerver, amit ki lehet bérelni, és addig csak posztolgatni tud az ember, tehát ez is kérdéses. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy kezelik majd a modokat, bár azért most már egy jó pár verzió óta van. Na, elférsz ott, vagy nem? Ahogy nézem, nem nagyon. Tehát már egy jó pár, nem is tudom, azt hiszem a 17 óta vannak szerverek meg. Ha jól emlékszem. Úgyhogy lehet, hogy most már egy kicsit azért kevésbé fog akadozni a dolog. De majd meglátjuk. Na, ezt még lehúzom, mert ez itt kimaradt. Egy pillanat és igen, meg ott egy picike. És már megyek is innen. Az útból. Szépen, oké. Rendben. Na, szépen látszik azért, ugye, hogy itt a betakarított rész, meg a frissen szántott rész mennyire máshogy néz ki. Hát és ezt majd még ugye meg is kell trágyáznunk. Ezen már van mész, úgyhogy már le van szórva. És ugye térképen látszik is, hogy milyen szép. Jó, hát akkor folytassuk itt a mellette lévő földről. Én azon gondolkozom, hogy mi van, hogyha ugye olyasmit kéne csinálni, amit eddig nem. Csináljuk azt, hogy vetünk ide burgonyát meg ilyesmit, és akkor tartunk disznókat. Ugye múltkor itt, ha jól emlékszem, akkor a csirkék azok megvoltak, meg a birkák is véve, meg is lettek etetve, meg termeltek is. A tehenek végül nem, mert ugye az csak azért egy kicsit bonyolultabb dolog lett volna. Viszont vannak ugye sertések is a mapon, és
És akkor tartsunk disznókat. És akkor ültetünk nekik burgonyát, bent van a jó kis retro betakarítógép, ez a KS6B, ezzel lehet burgonyát, meg cukorrépát is betakarítani, úgyhogy szerintem teljesen jó lenne, hogyha ezzel foglalkoznánk, úgyhogy én a mondó vagyok, hogy vegyünk majd disznókat és vessünk burgonyát, meg cukorrépát. Szerintem tök jó ötlet. Ha van hozzá kedvünk. Na, az gyönyörű. Gyönyörűen megy a szántás. Na és mostanában kivel mi történt valami? Valami speckó. Kicsit pörögjön a chat. Van valami jó történet. Vagy senkivel nem történt semmi. Az is lehet. Hát cseribos, de itt egy darabig még eltart, mire én ezt felszántom. Ez egy kicsit azért lassú munka. Nem lehet vele túl gyorsan végezni. Az képest egyébként tök jó viszi a kis MTZ. Sem vele semmi baj. Hát jó, az el fog tartani egy darabig sajnos. Esetleg, ha figyelj, gondolod, akkor... Mert le kéne trágyázni az összes földünket. Mi lenne, hogyha amíg szántok, addig leraknánk valahova egy ilyen töltőállomást. Mit szeretnél egyébként? Trágyát szórjunk, vagy hígtrágyát? Tehát szilárdat, vagy folyékonnyal trágyázunk. Mert a te trakeszoddal el lehet húzni mindent is, addig a 9-est megtrágyázhatnád. Nem tudom, hogy melyiket akarod, mert van berakva egyébként iszaptartálynak ilyen pici. Ez a Marshall, ez egész jó, ez 15 métert szór. Vagy van esetleg trágyaszórónak is berakva ilyen picike, vagy ez 10 méteres, vagy ez. Attól függ, hogy melyik tetszik a kettő közül, úgyhogy. És akkor döntsd el, hogy melyik legyen, mert ha jól emlékszem, akkor van bent az építkezésnél. Igen, lehet venni például slurryt, vagy sima izét is, trágyát. Szilárdat? Jó, akkor valahova lerakok egy ilyen szilárd vásárlópontot. Ha valahova engedi úgy, hogy elférjen normálisan. Tudnám, hogy kell ezt forgatni. Ja, így. Szerintem ide ledobom, és akkor itt. Ott lehet venni akkor trágyát, és akkor lehet trágyázni. Na, megjött János. Neki milyen trakesze van? Neki a Fiat Agri. Csak én vagyok fütyissel. Kis trakessza. De elvisz mindent az MTZ, tehát egyelőre nincsen vele semmi baj. Nagyon pici még kimaradt.
Meszelt földre én azért szeretek trágyát szórni, mert tökéletesen látszik rajta, hogy hova van szórva. Tehát nincs az, hogy akár erre a szántott földre, vagy erre a betakarítottra rászórjuk, és akkor semmit nem látni belőle, hogy mennyire van megtrágyázva. Ez régen sokkal jobban látszódott, most kevésbé sajnos, de hát ez van. Most így csinálták meg. Sor. Hát így ketten már sokkal gyorsabban fog menni, úgyhogy Jánossal gyorsan felszántjuk. Jók ezek a dekorációk itt a földek végén, de ilyenkor eléggé szar helyen vannak, amikor... Hát ez a fajta eke, ez nem forgatható. Nem tudom, hogy ami bent van gyárilag, az... bent forgatható? Azt hiszem, ezek talán forgathatók, igen. Ezek. Hát ez már szerintem nem. De ez azt hiszem, igen. Ez a kettő. Meg hát a lemken is, de hát az már túl nagy. Ahhoz már komoly trakesz kell. Nem nagyon van egyébként, tehát ilyen retrós... Jó, ez most a retro? Na. Tehát nem nagyon nagy a választék egyébként ilyen retro ekékben, amit kis gépek is el tudnak húzni, úgyhogy én is keresgettem nagyon sokáig, és ezek voltak viszonylag a legnormálisabbak, amik ilyen kis 80-100 lóerős traktorokkal működnek, mert egyszerűen nincs. Na hát most... Nem nagyon van ezen mit ragozni, egyszerűen nincsen. Na, hogy nézem, töltődik a trágya. Tehát azért ugye a retrózásnak is vannak hátrányai, mert például a traktorok, jó, most nem a Rávas Tigerre meg ezekre gondolok, de a legtöbb ilyen pici MTZ meg a kisebb traktorok azok mind azért gyengék, tehát nem a legerősebb gépekről van szó, ugye, és azért nem olyan egyszerűen bírják el a nagyobb gépeket, vagy felszereléseket, amiknek nagyobb lóerő kell. Úgyhogy... Az a farönk ott a végén kifejezetten pont rossz helyen van és útban van, úgyhogy de hát mindegy, majd megoldjuk. Pont kiértem a végére. Egyébként mindjárt végzünk is. János majd, hogy nem befejezi egyedül.
Még egy csík és kész. Aztán erre is mehet a mész, meg a trágya. Utána lehet vetni majd. És emlékszem, milyen vetőgép van benne. Majd megnézzük, hogy milyen vetőgép lett berakva. Azt hiszem, a John Deere meg talán a kész IH. Valami ilyesmi. Ilyen egészen egyszerűek. Kész! Fel van szántva. Na, az eke most egyelőre nem fog kelleni, úgyhogy ezt bevisszük a tanyára. Aztán hozunk valami nem tudom mit. Vetőgépet kell majd lassan. Ahogy nézem, Sherry szépen tudja ott tölteni a gépet. Na, ez oda szépen be is fér. Kicsi részre. Nem is reméljük. És mindig imádtam tolatni. Jó. Bent van. Jó, és akkor nézzük meg a vetőgépet. Igen, van 2, sőt 3 is. Ültetőgép is van bent, ha valaki ezt a kész IH-t akarná használni. Igen, raktam be egy ilyet is, mert ez egy időben tetszett, de aztán nem tudom, eléggé nagy helyet foglal. És ezért csak 120 lóerő kell neki. Van itt ugye ez a kettő egyébként majdnem ugyanaz, sőt, hát a 83-50-es meg 51-0-as az ugyanaz konkrétan. Van még ez is, de ezt sem annyira szeretem, mert ez is eléggé batár. Úgyhogy én most a piros MTZ-mhez egy ilyet vásárolok. És ezzel fogunk vetni. Hát János, te meg amilyet szeretnél, vagy ha gondolod, akkor lehet egy permetezőt is, és akkor utána a vetés után lehet gyomírtózni, attól függ, mit szeretnél. Látom ugyanilyet, jó van. Jó, felnyitjuk. És akkor kell nekünk zsákosan legalább egy vetőmag. Nem tudom pontosan hány literes, de egyébként meg tudjuk nézni. Ez kérem szépen 4000 literes. Tehát akkor szerintem 2-2. És ja, itt van Szilárd. Hát ebből nem, ebből ezt veszem, mert ezt valahogy jobban szeretem. És akkor lehet betölteni. Jó erőben vagyunk, úgyhogy simán elbírjuk a... Nézd oda és lenyúlja a izémat, a vetőmagomat, meg a műtrágyámat.
Na meddig van ezzel? Félig vajon? Mert akkor kell még egy ilyen kört venni. Nézzük. Aha, jó. Akkor kell még... Kell még ebből 2. És kell még... Hát nem tudom, hogy melyik az olcsóbb. Ez olcsóbb. Ez csak zsákos. Ja nem úgy 2, mindegy, hát most nem gond, nem múlik ezen semmi. Majd elhasználjuk maximum később. Igen, ebből már nem fér bele. Félre rakjuk. Kell még egy zsák. Hát ebből is kell még egy zsák vetőmag. Meg a másikból is. Oké, és... Na, van még hely egyébként a szerveren, hogyha valaki szeretne, akkor nyugodtan csatlakozhat, ott vannak a modok, le kell tölteni és lehet jönni. Oké. És akkor rakjuk át, szerintem... Ez ugye minden tud, ez a vetőgép. Legyen burgonya, jó? Vessünk burgonyát. Reméljük elférünk az úton. A pici mapoknak ennyi hátránya van, hogy itt tényleg csak pici gépekkel lehet elférni, tehát itt a közepesek is már néha gondot okoznak. Egyébként itt van egy pótkocsi, majd abba kell üríteni a kombányt. No, kérem szépen. Gyere, megérkezünk. Sherry meg messzezik, trágyázik, mindent is csinál. Na mi a helyzet? Ja, azért vetted? Jó. Izéből egyébként sok lesz. Burgonyából, mert az elég sokat ad, úgyhogy azzal el leszünk egy darabig, mire betakarítjuk, meg jó sok lesz belőle. És melyik van megtrágyázva, vagy ja, még egyik se. Jó, majd akkor a vetés után rászóljuk. Aha, feltéve nem akadunk be a fákba. Nem is rossz ez a kis MTZ egyébként. A BX100-as, eddig még ezt nem nagyon használtam. Ja, 25-ös már van trágyázva? Jó, akkor majd is megyünk. Na, hát akkor mehetünk. Burgonya. Azért jó ez a vetőgép, mert nem kell neki nagy lóerős traktor, viszont egyben ultizik, vet, meg még trágyázik is, úgyhogy... Egyszerűen megcsinál mindent. Hát most már ne trágyázzál, mert most már elkezdtük a vetést. Vagy hát... ahogy nézem, jönni a másikon, itt én ezen. Hát ezt amit elvetek, azt már le lehet majd trágyázni. Vagy hát ha akarod, akkor a 8-as még megszórhatod, amíg itt csinálom a vetést. Ha gondolod. Azt még lehet. De most már a 9-est azt bevetem.
Jó, akkor majd utána. Pénzünk az egyébként meg lesz bőven, mert még egy euró hitelt sem vettünk fel, úgyhogy arra tudunk majd támaszkodni, hogy veszünk egy kis kölcsönt, és akkor abból megveszük az állatokat, meg a helyet hozzá, meg stb. Stb. Úgyhogy. A jó öreg MTZ. Ákosnak köszönöm a követést, üdvözöllek, hello, hello, mi a helyzet? Hogy vagyunk? Na, ez a vetőgép egyébként elég jó szélesen vet, úgyhogy hamar be fogjuk fejezni a vetést. Majd még egy komolyabb gyomírtás kell ugye a legvégén, a trágyázás után. Aztán akkor lehet pörgetni az időt, hogy megnőjön a krumpling. Na, János ilyen gyorsan bevetette a 25-öst. Az ment pikpak akkor. Nem tartott sokáig. Ott mennek a szarvasok, vagy az őzikék. El is szaladt. Megijedt. Nem, hál' Istennek, tehát tényleg ezek ilyen kisgépes földek, úgyhogy... De szerintem ekkora gépekhez ekkorák is valók, tehát a... Barany agromapon szerintem ezek picik lettek volna ezek a gépek. Én szerintem. Annak a Fiat Agrinak olyan hangja van, az valami hihetetlen, tehát nagyon durva. Nem tudom, hogy igazi hangja van-e, tehát hogy eredeti hang, motorhang, vagy csak valami filler, de durva nagyon. Na, ezzel meg vagyok, a 9-es az elkészült. Igen, ezek nem szoktak, néha meg kell nyomni a numerikus billentyűzeten a plusz jelet, és akkor fölvált maximális izéra. Sebességbe, és akkor úgy fognak maxon menni, ezt már múltkor én is igen megszívtam párszor, hogy nem megy, miért nem megy, hát ezért nem megy, mert vannak olyanok, amik nem tudom miért, de nem akarnak fölváltani, úgyhogy ez sajnos ilyen. Ne kérdezz miért, ez van. De például ez, amiben most ülök, ez a MTZ, ez fölvált, tehát ezzel nincsen gond.
Az a farönk még mindig rossz helyen van. Nem is emlékszem, hogy milyen permetező lett berakva, mivel fogunk tudni majd gyomírtani. Bár ez így most nem, mint a GTA felülről nézzük. Bár először még úgyis a trágyázás van hátra. Na jó, azért itt az elején egy picit megszenved vele a trakesz. Vágjam össze? Hát egyébként igen, azt kéne onnan eltakarítani a fenébe, az lenne a legjobb. És akkor nem lenne útban, de hát nem játszik. Ez a dolog. Menjél nyugodtan. Na, hát akkor vége a vetésnek, ez mehet be a tanyára. És akkor mindjárt nézek egy permetezőt, nem tudom mi van bent. Mi? Shepherd Sprayer, ez van bent. Ez 6 méter. Biztos ez. Vagy, igen, benn van ez, de ez meg szerintem túl nagy, ez 20 méter. Aha, jó. Akkor egy ilyet veszünk. Ez egyébként nem is... Erre nem is emlékszem, hogy ez hogy került be, ez a Shepherd Sprayer. Nekem nagyobbnak tűnik, de mindegy, megnézzük akkor azt. Hány literes az a gép? 2000. Jó, gyorsan megveszem, és akkor megcsinálom a gyomírtást. Ezt ugye lehet akkor is, például itt ugye Rafis, mint új játékos, gyomírtást lehet akkor is csinálni, ha be van kapcsolva. Vetés után, vagy amikor már kinőttek a növények, akkor is végig lehet rajta menni. És a gyom is kinő, és akkor is meg lehet csinálni a gyomírtást, és akkor szépen elfeketednek, elszáradnak. De én ilyenkor szeretem, mert hogyha ilyenkor vetés után csinálod, akkor ki sem jön. Tehát az a Na, itt befér egyébként ez a vetőgép? Be, jó. Ez egy ilyen nagyobb fakba be kell vele állni, máshol nem fogunk tudni beférni vele. De betoljuk. Feltéve, hogyha nem törjük össze az épület oldalát. Oké, köszönjük szépen, ez megvan. János is ledobja a vetőgépet. Én meg megyek a bolthoz. Öregem tézével. Egyébként ez kívülről belülről szépen meg van csinálva. Teljesen jó. Hát ez rohadtul nem 6 méter, szerintem az biztos, na mindegy most már. Gyerekek, ez szerintem oldalanként 6 méter, hallod. Milyen nagy már? Ráadásul beleakad? Nem akad bele. Hát ez legalább szerintem 10 akárhány méter. Na jó, veszünk akkor gyomírtót. Kortevát. Ó, bakker. Jó, ez folyékony trágya, nem ezt akartam. Elbasztam. Ez a gyomírtó. Hallod, segre jött a traktor!
Hát mi van veled? Jani, akkor légy szíves, gyere, csináld már meg a izével. Légy szíves, gyere, csináld már meg a Fiat Agrival, mert ez egyszerűen nem bírja el ez a traktor a izét. Ezt a gyomírtót segre ült tőle. Megtöltöm neked gyomírtóval. Pedig még súly is van az elején. Ott van az elején a súly, és nézd meg, hogy segre ül. Egyszerűen nem bírja. Na mindegy, hát ez van. Addig én megveszem a desznyókat. Vagyis a területet. Nem fér alá a csőnek? Hát akkor az nem volt egy jó sajnos. Azt hiszem itt vannak a disznók, ugye? Aha, jó. Természetesen addig nem veszik meg őket, amíg nincs kajájuk, tehát most nem éheztetni akarjuk őket. Remélem a Fiat Agri az elbírja és nem seggel le tőle. Ugye megnézzük. Nem is tudom egyébként miért ez a permetező van bent, amikor sokkal kisebb permetezők is vannak. Ez csak valami mistake, valami hiba. Valami error, user error. Jó, és akkor megveszem közben majd. Ja nem, majd akkor veszük meg a... Hogy hívják ott a... betakarítógépet, ha már a burgonya megnőtt. Nem ér le az eleje? Ja, hogy annyira nehéz. Amik legalább széles, viszonylag hamar meg lesz a gyomírtózás. Ja, hogy ez átér egy az egybe. Ó, tökéletes. Na hát akkor megvan minden. Nem baj, nem látszik semmi. Attól megvan a gyomírtás. Attól nem látszik, attól megvan. A másik két földet kell. Megmegy a trágyaszórás ezerre. Egy gyönyörűen látszik, hogy meg van szórva trágyával. Mutatja is, hogy hol mennyi a hozambónusz. Jó az a kis trágyázó. Lehet, hogy már nem lesz elég a utolsó részre. Igen, egyébként a 22, a 17, 19, 22-nél itt elég sok textúra megváltozott, és teljesen máshogy néznek ki a
a dolgok, mint eddig. Viszont majd akkor kell, nem is tudom, szerintem van bent kis pótkocsi, mert én úgy emlékszem, hogy igen, itt vannak a HV80-asok is, a 2 PTS-ek is, úgyhogy van bent bőven. Na, ez itt teljes mértékben minden meg van csinálva. Megvan a kétszeri trágya, hát azért nincs meg a hengerezés, de azzal nem nagyon szokott foglalkozni senki, én úgy tudom. Úgyhogy megvan a vetés, kétszer a trágyázás, egy gyomírtás, föl kellett szántani, le kellett messzelni, úgyhogy amit lehetett, azt elvégeztük ezen a földeken. Itt mellette meg látszik, hogy ott van a kő, amivel ugyancsak nem szoktunk mi se foglalkozni meg. Hát van, aki mondjuk szokott, de én nem szeretem. Sági Zsófia. Melyik az a? Huber Adrien. Nincs Sági Zsófia. Jössz még vissza egyébként, Sherry, azt a picit leszórni, vagy? Bár ahogy néztem, elvileg jössz vissza, mert mintha vettél volna még trágyát. Legalábbis elvileg. Hát szerintem János próbálta alárakni a pótot a kombájn alá, de nem sikerült, úgyhogy így nem lesz most azzal leüvítve. Valaki tuti ásítozik a gép előtt, mert ragadós, mert rám ragadt. Na, megjött Sherry a maradék tárgyával. Nagyon jó. Amint megvan a trágyázás meg a permetezés, pörgetjük az időt, hogy nőjön meg minél gyorsabban a burgaja. A pityóka. Az egyébként sajnos elég rossz, tehát például, hogy itt a trágyázást látjuk, de így a gyomírtást nem látjuk, csak az, hogy mondjuk gyomos, hogy nő. Hogyha ugye olyan fázisban szórjuk le, amikor már kinőtt és látszik, akkor látni fogjuk, de ott meg az a baj, hogy ha be van a taposás, akkor sokszor meg le kell vagy letapossuk azt, amit nem kéne letaposni, de hát mindegy. Jó van, persze olyan vékony kerék, amitől elvileg ugye nem taposnánk le, mert a nagy permetezőknek is ilyen vékony, tehát a MF-nek is vékony a kereke. Úgyhogy keskeny gumi, sőt még van keskenyebb is, úgyhogy... Na, meg vagyunk? Mehet az idő? Pörgethetjük? Szerintem kész van minden, ugye? Jó, na, hát akkor megállunk itt a
árnyékban a két földnek a szélén, és akkor nézzük majd, ahogy nőnek a dolgok. Szerintem egy 1200-as idő bőven elég lesz neki. Azon szépen elfog. Hát azt hiszem egy 5-6 nap kell neki, vagyis hát hónap, ugye, mert most egy nap egy hónap. Valami ilyesmi. És azért a Farming 25-ben lesznek új növények, mert lesz a sima rizs, lesz a hosszú szemű rizs, úgyhogy lesznek újdonságok, spenót, zöld borsó, úgyhogy tök új növények lesznek majd, amire mind-mind kíváncsi vagyok, mind-mind új gépekkel. Úgyhogy lesz benne új állatok is. A legtöbbről próbáltam már ilyen kis rövid videót csinálni, meg ugye YouTube-ra csinálgatom ezeket a videókat, amikben azért megpróbálom mindig a legújabb híreket megnézni. Most is jött ki, úgyhogy majd vagy vasárnapra, vagy hétfőre fölveszem azt is, azt hiszem az a gyárakról szó, vagy valami hasonló. Na, mekkorát nőtt a mekkorát nőtt a burgonya. Úgyhogy vannak bőven infók, sőt NPC-kről is láttam infót, tehát hogy így ezek, akik itt mint földtulajdonosok vannak, elvileg benne lesznek a játékban. Úgyhogy lehet oda menni hozzájuk, helyileg is ott lesznek majd valahol. De ez is kérés volt, hogy tök jó lenne ilyet látni a játékban, és hát elvileg benne lesz. Úgyhogy majd meglátjuk, nem tudom, tervezem, mielőtt kijön a játék, és már nem nagyon fog új hír jönni, tervezem egy ilyen hosszabb videónak a elkészítését, amiben a legtöbb újdonságot, ami bekerült a Farming 25-be, hogy megpróbálni összeszedni, hogy azért nézzük, hogy mennyi újdonság lesz benne. Ez természetesen valamikor novemberben lesz szerintem, mert addig biztos, hogy még jönnek a hírek. Úgyhogy, de aztán majd meglátjuk, hogy dátum szerint. Sőt, elméletileg lesz valami korai hozzáférés is, tehát elvileg már pára játszhatnak előtte 2-3 nappal, és streamelhetik elvileg, de nem tudom, legalábbis én úgy hallottam, hogy még megjelenés előtt már legalább aztán 2-3 nappal már lesznek, akik megkapják, és akkor nyomathatják. Majd meglátjuk, nem tudom. Olyankor még mindig az a baj vele, ugye, hogy van benne rengeteg olyan hiba meg probléma, amit azért nem ártana javítani, és aki visszaemlékszik az összes többinek a launchára, vagyis a kezdésére, akkor mindig az volt, hogy még napokig volt csomó olyan hiba és probléma, amit ki kellett javítani, mert egyszerűen nem volt a játék jó amiatt. Úgyhogy és remélhetőleg nem lesz benne olyan hiba vagy probléma, ami miatt játszhatatlan lesz az egész, mert akkor az úgy eléggé nagy szívás is. És ülhetünk itt és várhatjuk a patchet hozzá, hogy na, ki ez a zseblámpás csávót? Hello! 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 Nem félsz a sötétbe, mi? Na. November, hát még jó pár nap lesz mire, vagy hónap, mert hogy áll ez? Hát még csak ilyen középtájban van, úgyhogy még nőni fog egy jó darabig, azt meg kell várnunk. De már szép nagy egyébként a burgonya. Növekszik ezerrel. Egyébként ugye meg tudjuk nézni a vetésnél, hogy és a naptárnál, de most nincs bent a szezon, úgyhogy most nem mutatja. Mert ott mutatja ugye, hogy mikor kell elvetni, mikor lehet elvetni, és mikor kell betakarítani, tehát hogy mennyi idő alatt nő meg adott termény. Na, már van itt rajta ilyen kis virág, már nem sok van hátra. Gyere, megvírod. A
bála rakásnál nagy a kereslet. Hát jó, nekünk ott nincs semmink, ami... Térkép szerint már eléggé sötét, úgyhogy nem sokára jó lesz, talán holnapra. Meglátjuk. Még egy éjszaka. Kész. Kész, úgyhogy nem sokára megállítjuk az időt. És nekiállunk majd aratni. Megvárjuk azért, hogy feljöjjön a nap. Egy reggel 10 óra szerintem tökéletes a betakarításhoz. Jó! Na, akkor kelleni fog egy betakarító gép. Egy ilyen, és ugye a kartoffel az a burgonya. Meg hát akkor kelleni fog majd olyan pótkocsi, amivel lehet üríteni ezzel a géppel. Ennek ugye ilyen csöve van, vagy hát szállító szalagja, és itt hátul fogja majd kidobni a dolgokat. Betakarítás előtt tessék felállni? Hát nagyon szépen köszönöm, hogy figyelsz rám. Meg betakarítás előtt megvesszük a disznókat, jó? És utána felállok. Egyébként nekem ez a kis gép rohadtul tetszik. Ez egy Forge Street betakarító egyébként. És nagyon jó volt az, aki megcsinálta. Mert tök jó, hogy van retrogép ilyen burgonyához és a cukorrépához. Na, ebből kell nekünk maximális 30 darab, nem is drága. Köszönjük szépen, van 30 malacka. Szevasztok, desznyók. Mi a helyzet? Röf. Jaj, majd kell nekik hozni vizet, ezeknek kell víz is, úgyhogy... Kicsi Shreknek köszönöm a követést, hello, mi a helyzet? Szóval nekik majd kell hoznunk vizet, és akkor közben pedig elkezdjük a betakarítást. Szia kicsi Shrek, jó estét, hello, mi a helyzet? Nem sok pénzünk van, hogy fölveszünk egy kevés hitelt, mert jó jön az, hogyha akarunk venni például valamilyen vizes tartályt, amivel lehet. Most már van, vettünk föl. Ja, oké, bocsánat, fölállok egy pillanat, és akkor megemelem az asztalt. Na. Amúgy is már elültem a seggemet, úgyhogy... No, mehetünk. Megkérdezhetem, kicsi Shrek, hogy hol találtál rá a csatornára? Itt a ajánló dobta föl, vagy esetleg YouTube, vagy TikTok, vagy Facebook, vagy nem is tudom, Discord. Honnan keveredtél ide, kicsi Shrek? No, hát akkor próbáljuk össze. Ja, figyelj, szerintem bele kell férni, ha nem, akkor maximum hozol egy izét, egy HV80-at, az kész, hát most ennyi. Na, csapassuk. Szépen ugye eltávolítja a felső részeket, és utána pedig a földből kiszedi a burgonyát. Átkonfigolod? Hát figyelj, hogyha mindenképp az kell, ha lejjebb lehet venni, akkor vedd lejjebb. Ajánlott? Na!
Az jó, múltkor is mondták már itt, hogy ajánlóba földobta másnak is. Pedig ritkán szokott ilyet csinálni a Twitch, mert általában a nagyobb streamereket szokta ugye ajánlatni. És csak néha nyomod a farmingot, mert amúgy meg mással szoktál játszani? Hát próbáld ki akkor, hát ha az jó lesz és akkor aláfér. Lassan majd kell is az ürítés, mert már 70%-on van. Hát majd a Farming Simulator 25-nél lesz az érdekes, ugye, hogy amikor kint lesz és már lehet majd ugye nyomatni, hogy akkor majd ugye mennyire fogja ajánlani a csatornát. Meg szerintem azzal nagyon sokan, tehát az első napokban rengetegen fognak vele játszani. Aztán majd ugye lejjebb fog az hagyni, mert vannak akik a megjelenésnél nagyon nyomják, és akkor utána ugye játszanak vele egy rövid időt, aztán utána értelemszerűen mennek a következő játékra. És utána meg már nem fognak vele játszani. Várj, megfordulok és akkor könnyebb lesz. Nem akarom letaposni, ott ki is tapostam egy picit. Ugye szerintem ez pont jó. Látod, ez pont odaér. Már megy is bele. Én kíváncsi vagyok majd, hogy hosszabb távon mennyi néző lesz a Farming 25-ön, mert azért eddig a farmingokon elég sok követő meg néző is volt. A farming szimulátoroknál eléggé fölfele ment a követőbázis, ugye meg lehet nézni, hogy hányan követnek egy játékot Twitch-en. És a 17, 19, 22 minél újabb volt, annál többen követték, úgyhogy kíváncsiak a 25 az meddig jut. Na, akkor egy adag már meg is van. Baleset? Milyen baleset? Rottyan van a videókártya. Nekem nem kell mondanod, most vettem új gépet nemrég, úgyhogy hogy milyen árak vannak. Nem olcsó, igen, az biztos, egy normálisabb videókártya. De anélkül meg... Hát mondjuk vannak azért játékok, amikkel lehet játszani, de azért legtöbbször kell videókártya sajnos, igen, tehát az benne van. Hát a Farming Simulator 25-höz meg kelleni fog az újabb gép, én is azért frissítettem a gépet, vagy vettem új gépet, hogy akadálytalanul fusson majd a 25 rajta, úgyhogy... Meg hát egyébként sem ártott, mert a újabb játékok már eléggé szarul futottak sajnos. De most ezen faszán fut minden. Na, befejezem akkor ezt a földet, és akkor ürítünk, és utána mehetünk át a kövire. Ja, 20-60-as volt, aha. Hát, az egyébként most már lassan kezd az a kategória lenni. Ha még nem is most, de majd 50-60-ra, meg ilyesmire, 50-70-re meg már érdemes lesz majd. Hát figyelj, a izékhez beboríthatod a disznókhoz, tehát azért csináltuk, hogy tudjanak mit enni. Tehát oda kéne majd beborítani a disznókhoz.
Tehát nekem is egyébként 1060-on volt, és azért... Hát figyelj, hogyha be tudod borítani a sílóba és beveszi, akkor borítsd be, mert egyébként meg nem tudom, hogy beveszi-e, ugye a burgonya az nem írja, tehát lehet, hogy csak eladni tudjuk majd. Sílóba csak a szemes megy be, ahogy nézem. Ugye nekem is 1060-on volt, és igazándiból muszáj volt már lecserélni, mert gyengusz volt. Működött, csak nem bírta a kiképzést. Na menjünk. Belülről milyen halk ez a járgány. De ezzel a 40-70-essel tökéletesen meg vagyok elégedve, úgyhogy... Most tudom, 40-70 szuper, vagy mi ez? Ott van lent a leírásba. Fejből nem tudom, azt hiszem 40-70-ja. Kicsit szélesebben szed egyébként, ugye nem a első része ennek az a része, ami szedi, hanem ott középen az a része, ami fölszedi. Az első része az csak a felső részeket távolítja el elvileg. Hát de figyelj, jön a karácsony, úgyhogy akkor be lehet szerezni minden ilyen újdonságot, úgyhogy azt kell kérni karácsonyra, azt annyi. Ezután megint kell szántani, igen, kapásnövények után kell sajnos, ez van. Nincs mit tenni. Szóval leszedem itt a végét, mert egy az, hogy amúgy is mindjárt tele van. És akkor könnyebben meg lehet fordulni. Hát János, ha jössz egyet üríteni, akkor az... Hogyha ott megállsz a végén, nekem az is jó. Várja, odaállok. Probléma, úgyis ráfordulok a kövi sorra, már csak akkor állj meg, légy szíves. Hát a síló az bent van ott a tanyán, ilyen beborítósa izéba. Be lehet borítani a... Ott van egyébként a hambár bal és hambár jobb, de mondom, izé nem megy bele. Tehát burgonyát meg izét nem lehet belerakni ilyesmit. Csak a disznókhoz mehet be. De azok már jó van, nem. Azok már nem éheznek, majd még kell nekik adni izét, vizet, mert az viszont nincs nekik. Egy kis víz nem árthat, ne halljanak szomjan. Ha-ha! Csákutter! Nem tudom, hogy hallasz-e kutaz, de ha már itt vagy és hallasz, elég, ha csak a infót veszed. Lalcsinak szólj már, léci, hogy valahogy a TeamSpeak-nek a izéját juttassam el, mert nem tudok fölvenni TeamSpeak-re, új gépen próbáltam, valamilyen címre emlékeztem, de nem működik, vagy a kód, vagy valami. Úgyhogy ha hallasz kutaz, akkor szólj már léci Lalnak, hogy valahogy jutassam el a izét. TeamSpeak-nek a elérhetőségét, vagy akármit. Bár lehet, hogy már
Lehet, hogy már nem hallasz. Mi volt a kérdés? Hol lehet váltani felfele? Plusszal. A numpadon a plusszal. Úgyhogy nem tudok fölvenni, team. Szevasz, kutasz. Léci, szólj már annak, hogy valahogy föl tudjak menni a TS-re, nem tudok fölmenni sehogy. Az is jó. Meg a jelszót, mert próbálkoztam, de valami nem. Lehet, hogy ezt címet ezt jól tudtam, de aztán lehet, hogy a jelszó volt az, ami nem ment, már nem emlékszem. Köszönöm. Köszi szépen. Oké, küldj mindent, kösz. Már föl akartam menni, nem is tudom, vagy 2-3 hete, de nem tudtam, aztán közben meg elfelejtettem. Meg más dolgom is volt, de... Ha meg lesz, akkor majd valamikor fölnézek. Ugye tele van a tartály. Piríthetünk majd lassan. Hát nem vagyok benne biztos, hogy a végéig kitart, sőt, szerintem fele után tele lesz, úgyhogy nem tudok addig elmenni. Aha, most van tele, úgyhogy gyere légy ide, azt akkor pirítsen. Ilyen pici tartály van itt hátul, a tároló. Ja, ebbe bele kell szállni, hogy menjen. Magától nem ürít. És ahogy nézem, tele is lesz a pót, nem fog belemenni, úgyhogy... Ja, tele lett, nem baj. Lassan az egyik föld meg is van. Gyert, elfogy róla a burgonya. Egyébként elvileg a burgonyát azt úgy ki is lehet valahova borítani a saját földünkön, tehát hogyha amilyenk a terület ugye lehet úgy is tárolni, hogy ki van borítva, aztán csókolom, ott van és áll, és elvileg nem lesz baja, bár ezt nem nagyon szokták az emberek használni, mert csak jó a sílóban van, de hát mondjuk ilyenkor ugye, hogyha csak ilyen szemes tároló van, akkor más nem. Oda csak az megy bele, burgonya meg cukorépa meg ilyen egyéb, az sajnos nem. Na megint tele vagyunk. Megvárjuk amíg. Érdekes, ugye itt is látszik a mindenféle levél meg a betakarítás után, ugye amit itt szétszórunk. Várjuk, amíg jön valaki. Egyébként ugye ilyen kajakeverő is jól jönne sokszor, mert például ugye a teheneknek be lehet keverni a kaját, de ott is ugye megvan az arány, ugye a szilázs, a széna, a szalma, és míg arra ugye lehet vásárolni ilyen kajakeverőt, van itt a Jószágnál, addig sajnos Szia Bálintka, hello, mi a helyzet? Addig sajnos ugye a izéknek, a sertéseknek nincsen, tehát nézzétek meg, hogy
van 4 kajakeverő a teheneknek, de birkáknak, vagy a sertéseknek egy sincsen. Pedig ugye a sertéseknek is be lehet keverni a kaját, mert van ugye sertés takarmány, ami, tehát itt írja is, hogy a tökéletesen kiegyensúlyozott granulátum, mert ugye a sertéseknek meg kell ugye alapélelmiszer, amit ott egyébként alul ír is, hogy mi, tehát kukorica, búza, árpa, rece, napraforgó, stb. Ugye gabona, fehérje, meg ugye a gumós növény, és mi ugye pont a gumós növény az, amit a burgonyát, meg a cukorrépa az, ami nekünk a burgonya, amit adtunk nekik, és az pont ilyen 5%, tehát a legszarabb. Ugye az alapélelmiszer az, ami adná nekik a legtöbbet, és ugyanúgy az arányt ugye bedobáljuk az alapanyagot, és ki lehetne nekik keverni a kész kaját, csak hát itt ugye nem tudunk ilyet csinálni sajnos. Na, meg vagy, az a lényeg, én is meg vagyok. Köszönöm a kérdést. Úgyhogy marad az, hogy vagy eladjuk, vagy valahol kiszórjuk, mert egyelőre más nincs. Tehát a kis mapoknak a előnye, az sokszor a hátránya is, mert ugye minden nem fér el rajta, mert hát picike. Úgyhogy... És ez nagyon ritka, hogy tényleg most még egy ilyen pici mapra még beraknának például, de egyébként nem is kell, mert ugye a teheneknek tényleg van 4 fajta keverő, bőven elég, de mondjuk a sertéseknek még valahol beraknának egy kajakeverőt, és akkor behordod a alapanyagot, és akkor megcsinálja a kaját, azért az eléggé ritka. Na, ez itt amúgy ez a hambár, a jobb és a bal, csak azt nem tudom, hogy miért nem úgy csinálták, hogy mondjuk az egyikbe mehessen akkor szemes takarmány, a másikba meg mehessen mondjuk kapás, tehát ugye a burgonya meg ezek jobban elfértek volna. 3 vagy 4 földet rakjunk össze, mert miért jó az nekünk, ha összerakunk annyit? Nem fog oda beférni amúgy szerintem. Tehát oda nem veszi be sajnos. El kell adni a izét. El kell adni azt a burgonyát. Ja, innen veszük a vizet, mi? Ja. A vízes tartály. Vagy a vízcsap. És jobb lesz a cucc, amit mondtam. A működés. Mire gondolsz? Milyen működés lesz jobb? Egyébként van itt is nagy föld, mert például tessék a 34-es azért az jóval nagyobb, vagy a 30, ezeket itt össze lehet szántani akár, 2-es sem túl pici azért, tehát vannak nagyobb földek is, nem csak ilyen picikék. Egyébként János, eladni a burgonyát, azt el tudjuk a fűrészmalomnál, Géza bácsinál, vagy Jani bácsinál. Valamelyikhez vitt el, és akkor bolt, itt van Géza bácsi, igen, a boltnál. Ez itt Géza bácsinak a lerakata. Ide nyugodtan el lehet adni. Ez meg Józsi bácsi, vagy kinek. Jani bácsi és Géza bácsi, a 2 bácsi. Ők megvesznek mindent is, úgyhogy nekik el lehet adni. Figyelj, tele vannak. Tehát a desznyók, mondjuk nem tudom, én nem lehet oda menni hozzájuk. A desznyók azok fullon vannak, tehát belett a összes borítva nekik. Több már nem fér a etetőbe. Na, megy eladásra, úgyhogy jó az. Egyébként itt csak ilyen szimbolikus az állattartás természetesen, mert nem nagy üzemi állat, tehát ott van benne, látod, ott van benne a burgonya, már eszik is. Tehát nem nagy üzemi állattartás van, 30, na, majdnem 10 000 euró. 30 darab sertés lehet itt, és egyébként a többiből is, tehát ugye a birkák azok ott vannak a tanyán, azt hiszem talán abból is valami hülyeséget mondani, talán 20 vagy 30 van, vagy 15. Itt lent a tehenekből is, tehát abból sincsen sok, csirkéből is csak talán 30 van, tehát ezek mind csak ilyen szimbolikus, tehát nem, na, víz bement nekik, úgyhogy most már szomjan sem fognak halni. Tehát nem itt leszünk óriási nagy állattartók. Nem, ez egy magyar map, kérlek szépen, ez a Homestead Economy map, a Tanyasi Gazdaság. Ez magyar map, Tanyasi Gazdaság. Múltkor már volt erről egy videó itt, vagy egy élő, vagy egy stream, úgyhogy...
Na, itt vagyok. Megjöttem. Ez egy magyar map. Csak ez egy pici map. Ez tényleg pici, ez egy pár fős. Egyébként aki szeretne, az még mindig jöhet. Én ugye kiírtam, itt van a modpack, csak le kell tölteni és lehet csatlakozni. Facebookra kiírtam, meg talán Discordra is, úgyhogy ha valaki szeretne csatlakozni hozzánk, akkor nyugodtan jöhet játszani. Ez egy ilyen picike map, elég hangulatos, úgyhogy kis tanyasi gazdaság szerintem. Tök frankú. Az eredetin? Mi az, hogy az eredetin végtelen? Ezt nem értem. Hát az alapmapokon sincs végtelen terület, tehát jó nagy földek vannak, meg jó nagy területek, de végtelen az olyan nincsen, tehát azért ott is véges. Hát de nem, alapon is, hát ott is véges a térkép, tehát az alapmapon kb. Úgy néz ki, hogy amit itt látsz, ez az egész be van, tehát az a négyzet, amit ott látsz, az egész be van építve, és ennyi. Hát jó. Hát de tényleg így van, tehát mit tudom, van 100 vagy 150 terület, és azt megveheted, de hát véges. Tehát nem végtelen mapról van szó. Azért az érdekes lenne. És szerintem a Farming 25-ben sem lesz sokkal nagyobb a térkép. Tehát szerintem kb. Ugyanakkora lesz, mint a 22-ben. Nem hiszem, hogy sokkal nagyobb mapok lennének. De egyébként olyan szempontból igazad van, hogy vannak, tehát ez az egyes map, vannak 4x4-es mapok, és vannak 16x16-osak. Tehát ugye ez a négyzet, ami itt van, a 4x4-esen ugye 4 ekkora van, a 16x16-oson meg olyan nagyobb, tehát az se végtelen, de sokkal-sokkal nagyobb, úgyhogy olyat látta, hogy ahogy vásárolta, nőtt a map mérete. Biztos, hogy Farming Simulator? Biztos, hogy Farming Simulator 22 volt, nem valami más? Én még ilyenről nem is hallottam. Valaki hallott itt a streamen ilyenről, hogy ahogy vásárolod a földeket, nő a terület? Mert én nem hallottam még. Zottyának köszönöm a követést. Hello, hello, mi a helyzet? Hogy vagyunk? Kedves Zottya. Megkérdezhetem, Zotya, hogy honnan kerültél ide a csatornára? Esetleg a Twitch ajánlotta itt? Vagy Facebookról, YouTube-ról keveredtél ide? Szia, Zotya! Csak ilyen kis infogyűjtés történik, hogy eddig egyébként a legtöbben innen a Twitchről az ajánlóból jöttek és követték be a csatornát, tehát nem YouTube-ról, ahol fönn van a rengeteg videó, vagy esetleg Facebookról, úgyhogy érdekes a dolog. Vagy TikTokról, ahol fönn van rengeteg videó például. YouTube-on meg még több. Te YouTube-ról jöttél? Na, akkor most már van YouTube-ról is. Na! Ez milyen jól hangzott egyébként, ez nekem nagyon tetszik, ez Zotya, ezt lopni fogom, hogy
Farming Simulator 25 elemzés. nem tudtam egyébként, hogy elnevezni, mert ez ilyen kicsit ilyen hírek, de kicsit ilyen ajánló, kicsit ilyen beszélgessünk róla, de végül is elemzésnek is jó, hogy mik az újdonságok benne, vagy mik lesznek. Ez tetszik, elemzés. Bemutató első látásra, ilyesmi címszavak szoktak lenni. Ja, semmi gond, nem azért mondom, csak hát gyakorlatilag amit ugye a játékfejlesztő kiad infókat, azt próbálja meg az ember zanzásítani, meg úgy össze rakosgatni, hogy körülbelül mik lesznek elérhetőek, vagy hogy mikor, merre, hány méter, aztán nem is tudom, volt, aki meg erre azt írta, hogy ilyen hülyeséget erről minek videót csinált, ott van az interneten az info. Hát végül is igen, végül is ott van. Igaz, hogy szerintem a videóknak a nagy része, de legalább a fele ilyen dolgokról szól, hogy amit valaki valahol lát, arról elmondja vagy a véleményét, vagy hogy ő hogy értelmezi, vagy hogy mi lesz, hogy máshoz is eljusson, de neki hülyeség volt. Ennyi. Na, János meg is jött. Mindjárt tele vagyunk, úgyhogy... Ki is dobom a csövet. De a szallagot. És tele. Hát ennek csak 10.000 literes a tartálya, ez nem egy olyan komoly gép, úgyhogy jó hangos az a Fiat Agri. Viszont a tökéletesen hangszigetelt fülkében nem halljuk. Milyen faszom ám, mi? Légkondicionált. Első osztályú. Persze, légkondicionált. Jó is lenne. Ott az őzike, mindjárt megijed és elszalad. Már fut is. Elfutott. Közben köszönjük a vizet, most láttam csak a chaten, hogy írtál, mert közben meg a Twitch chatet nézegettem. Lehetsz-e modi? Miért szeretnél moderátor lenni? Figyelj, olyan moderátorra van szükség a csatornán, aki mindig itt van, tudja, hogy mit kell moderálni, és stb. Úgyhogy egyébként van modi, csak most éppen nincs itt. Ajjajjajjaj, ezt hagytuk. Azt mondja, meg lesz. Egyébként hál' Istennek, hogy normálisak a nézők itt, és nem igazán kell moderálni semmit, tehát nincsen olyan nagyon, amit... Tehát itt egy moderátornak nem sok dolga van, vagy lenne, mert hál' Istennek nem nagyon van mit moderálni. Azért vannak olyan csatornák, ahol rendesen sokszor durván kell moderálni a dolgokat, de itt nem.
Két okost ismerem-e? Igen, ismerem. Vagy hát úgy ismerem őket, hogy láttam a csatornájukat, meg hogy nagyjából mit csinálnak. Hát igazándiból nem nagyon akarom véleményezni a dolgot, de hát mindegy. De azok nem mintha valami szétmentek volna, vagy mi? Vagy mi volt? Tehát már mintha nem egy párt alkotnának, vagy valami hasonló, nem tudom. De... Ja, csak botrány? Jó. Én azt tudom, hogy valami... Amúgy is valami ilyesmivel robbantak be, hogy valami full kamuval, tehát hogy nem tudom... Valami utaztak és hogy elrabolták őket, de én nem tudom, tehát valami... Tehát amúgy sem az én korosztályom, tehát általában a fiataloknak csinálnak inkább ilyen... Én nem tudom, lehet, hogy rossz szót használok, de ilyen trash tartalmat, vagy én nem is tudom milyen, tehát ilyen valóvilág, vagy nem tudom, hogy mostanában ezeket hogy hívják, ilyen valóvilág szintű celeb, nem tudom miket. Szavasz Ákos, hello hello. De azért mondom, tehát nem is, nem az én korosztályom, meg annyira nem is érdekel, meg... Tehát ilyen... Egyébként pont múltkor, nem is tudom, volt a... Ki kéne kapcsolni a gépet. Na, bevisszük a tanyára. Na mindegy, a lényeg az volt, egy videós csinálta egy ilyen őszinte beszélgetős videót, és akkor, vagy hát ő elmondta, hogy mit gondol a dologról, hogy gyakorlatilag ő is egy ilyen szerepben szokott sokszor lenni, és mondta, hogy hát ő kénytelen ezt csinálni, mert azt nézik az emberek. Tehát ha csinál egy tök más videót, és beleteszi szívét, lelkét, és egy tök normális videó, de nincs benne semmi olyasmi, amit néznének az emberek, akkor hiába csinálja, nem fogják nézni. És ő meg hát szeretne olyan videókat csinálni, amit minél többen néznek, és minél jobb, de hát az pénzbe kerül, meg időbe és munkába, és hogy kénytelen azt csinálni, mert különben meg nem nézi őt a kutya se. És gyakorlatilag az a két okos is, hogyha tök normálisan viselkednének, és nem ilyen botrányokat, meg hülyeségeket találnának ki, meg kamuznának össze-vissza, meg ezt a trash nyomnák, valószínűleg őket se nézné senki, mert igazándiból az, hogy úgy vannak, és akkor úgy tök normálisak minden, az nem érdekel senkit. Tehát igazándiból valószínűleg tartom, ők is egy ilyen kényszerpályán mozognak, és nem is biztos, hogy egyébként örülnek neki, mert lehet, hogy valami értelmesebb dolgot csinálnának inkább. Szóval nem mindig jó dolog ez, de hát ez a videózás ez így működik. Úgyhogy na viszont ahogy nézem, tele vagyunk, és ezt már nem nagyon tudom sehova rakni. Úgyhogy beállunk vele ide a csirkékhez, most úgy sincs csirkénk. Tehát ha olyan dolgot csinálsz, ami ilyen botrányos, meg ilyen... Azért mondom, de hát ez így működik, és... Ha nem olyan dolog van, hogy... Atya úristen, nem tudom micsoda, akkor nem nézi senki. Ha csak egy tök átlagos és tök normális dolog, akkor... Az nem érdekel senkit. Mármint nálam is mi van? Mire gondolsz? Bálintka, ezt fejtsd ki, légy szíves. Na, szerintem akkor csináljuk azt, hogy ezeket valószínűleg akkor megint föl kell szántani. Aha. Ja, itt már el is kezdte a Cherry a szántást. Jó, akkor viszont én most csinálom a többit, mert előbb szántottam, most akkor én csinálom a trágyázást, jó? Veszek magam, eladom a MTZ-t, váltunk izéra. 40-80-ra, vagy mi a 40-80 videókártya? Nem. Mire váltunk? 47-55-re váltunk. 40-80, ide vagyok. Na, egy ilyen EU-sra, egy összkerekesre, ezek csak két kerék meghajtásúak. Egy ilyen összkerekesre váltunk. Ja, nem. Figyelj, ez egyébként így van, tehát... De én
Figyelj, én lassan 7 éve streamelek, én nem is... Tehát egyedül a izéknél, a shortsoknál ott azt egy kicsit jobban szeretem, meg mondjuk TikToknál tehát a rövidebb tartalmat ott sokszor több infót bele tudsz, vagy látványra, vagy valamire rá tudsz menni, de most egy ilyen hosszabb izénél mit lehet? Tehát most 3 órán keresztül itt nem tudsz folyamatosan pörögni, meg kiabálni, meg úristen, mi történt, meg hallottátok, meg nem tudom, és akkor botrány és valami, tehát most ez nem így működik, tehát na, mi kell erre? Előre azon gondolkozok, hogy rakjunk-e súlyt. Van ezzel egyáltalán elősúly? Van, aha. Rakjunk. Ne rakjunk. Csak jó lesz így is. Nem is olyan drága, 30 000. Na azért van benne 228 paci, úgyhogy elvileg trágyaszóró meg valahol van, mert már ugye vett Seri egyet, azt hiszem. Jani, akkor te meg nem tudom, vagy a vetést csinálhatod, igen, mert izélni nem kell mész. Jó, megyek a tanyára. Jó, hát csinálják, hát figyelj, én azért öreg vagyok már bohósznak, tehát ha... Várjál, most tehát 35 évesen kezdtem videózni meg streamelni, hogyha akkor se csináltam, most már 42 évesen nem fogok neki állni, tehát azért nem hinném, hogy ez hozná meg a nem tudom áttörést, vagy mit mondjak, úgyhogy jó, szántsál, légy szíves, most már csak meg kéne találnom ja, itt van a trágyaszóró. Egyébként hidd el, hogy az embernek sokszor rosszul esik, tehát egyébként ritka szokott lenni, de sokszor másoknál is, nem az, hogy kiborul a bili, de sokszor úgy van egy ilyen őszintébb pillanatuk, és akkor azért úgy néha úgy elmondják, hogy hát figyelj, azért tök jó, hogy mit tudom én, ezt meg azt meg annyian nézik, de tök jó lenne, hogyha egyszer, ha azt is, ami nem olyan, hogy ilyen felkapott és nézett, és akkor néznék azt is sokan, mert azt is szeretem csinálni, és oké, hogy nem annyira olyan pörgős, vagy botrányos, vagy valami, de az is én vagyok, és tök jó lenne, ha azt is néznék, és közben nem, és akkor csinálnom kell ezt a szart, amit csinálok, tehát ez nagyon sok embernél előfordul, és tehát ez hidd el nekem, hogy sok videósnál várjál, itt kéne kezdeni, ahol a szántás mindjárt kész van. Tehát hidd el, hogy ez náluk is, tehát ők is ugyanúgy emberből vannak, és azért, szóval ez ott is él, hogy sokszor ők is úgy érzik, hogy azért nem biztos, hogy ez így a legjobb, de hát figyelj, ez van. És azt nem tudom, ez hány méter szór ez a szóró. De egyébként meg lehet, hogy hülyeséget beszélek, mert nem tudom. Tehát nem így van, én ezt csak gondolom. Ez a véleményem, akkor mondjuk úgy. Ja. Nem tudom, figyelj, egyébként meg ez tehát az egyik fele az, hogy csinálj olyat, hogy minél többen nézzék, tehát ugye nem arra mész, hogy mit akarsz csinálni, hanem hogy minek van nézettsége, ez az egyik. A másik, hogy ez ilyen szélesen szór, ez jó széles. A másik pedig az, hogy fel kell kapnia, tehát hogy ha nem kap fel a YouTube, nem kap fel nem kap fel a TikTok, nem kap fel a Twitch, most a Twitch mondjuk annyira nem tud fölkapni, de tehát ha nem kerülsz ki oda ajánlóba, akkor tök mindegy, mert nem fog... Tehát én is tudom magamról, most nem akarok nagy számot mondani, de YouTube-on fönn van körülbelül 1500-1600 videóm. És van, amikor egymás után, tehát van, amikor föltöltesz egy videót, nem történik semmi. Föltöltöd ugyanazt a videót, csak mondjuk 2 órával később, és nem is változtatsz rajta semmit, tehát se a kulcsszavakon, se a címén, se semmin, de pont akkor nézték és elkapta, és kapsz rá egy milliós megtekintés, és úristen, és semmivel nem csináltál többet, ugyanaz a videó. Semmi nem történt, csak hát a rendszer fölkapta, és akkor most ennyi. Úgyhogy ha megvárjuk, amíg Sherry befejezés, és utána megszórjuk ezt a maradék részt. Ez a Johnny, ez jó egyébként, ezt szeretem nagyon, mert nem olyan nagy trak, ez viszont egészen erős, úgyhogy
Tehát ezzel csak azt akarom mondani, Bálint, hogy nagyon sokszor nem is rajtad múlik, hogy, hogy mi történik meg, hogy lesz, mert... Tehát most gondolj bele például a két okosnál, ott a legelején, amikor csinálták ezt a műbalhét, ott ez így nem jött volna át. Tehát tényleg nem jön át az embereknek, nem kapja el őket, nem pörög föl a dolog. És ott ragadtak volna azon a szinten, hogy na, két hülye gyerek ott elkezdett izélni, kamuzni, mit tudom, azt ennyi, és kész, és semmi. Se nézettség, se hírnév, se izé, és ennyi volt. És általában 10-ből azért 7-8-szor, 9-szer ez van, tehát ez azért 10-ből egyszer jön be, mert azért ez se úgy működik, hogy most valami ordinári ökörséget csinálsz, és akkor te sztár leszel, szóval... hát azért ez se így működik. De nekik így, figyelj, igazándiból a VR-osok még ugye, akiket nagyon sokan néznek, ők az a vicc, hogy most már ők egy kicsit idősebb korosztály. Tehát ugye ez a két okos, ez legalább, most nem akarok hülyeséget mondani, de szerintem egy jó 10-essel ugye fiatalabbak náluk. Tehát most már a VR-osok is öregek például, na, hát ennyi. Ja persze, hát az... Persze, hát van. Hogyne lenne? Hát ezek egyébként mindig olyan dolgok, hogy attól függ, hogy milyen szempontból nézed, meg milyen szög, tehát hogy kinek a szempontjai alapján, tehát milyen megközelítéssel állsz hozzá, tehát... És ezért is mondtam a legelején, tehát most nem arról van szó, hogy rossz az, amit csinálnak, ilyen típusú tartalmat gyártanak, tehát most... Szóval, hogy mondjam, ez olyan dolog, hogy, tehát azért ezt nagyon sokan elmondják, csak ezt nagyon sokan nem akarják elhinni, vagy tudomásul venni, tehát nem kell mindent elhinni, amit az interneten látsz, tehát, na, tehát azért, érted? Azért nem minden van úgy, amit ott látsz az interneten, azért néha el kell rajta gondolkodni. Hogy most ez tényleg ez így van, vagy ez csak valami műsor és show, amit neked meg nekem csinálnak. Hát a VR-osok az nagyon szertágazó lett, ugye ott nekik a játék, a tech, a happy hour, meg a... Tehát ők nagyon sok munkát beletesznek, nagyon minőségi tartalmat csinálnak, sokszor újítanak. Tehát ők ezt nagyon elkapták, ők nagyon benne vannak, tehát ez ilyen, úgyhogy ez... De ott is kellett az ugye, hogy jókor, jó helyen, jó időben menjen a dolog. Ugye bele tudtak abba állni, hogy ebből élnek, tehát egész nap tudnak ezzel foglalkozni. Ha csak például, tehát ha nem ebből élnének, munka mellett csinálnak, akkor értelemszerűen ugye nem tudnának ennyi időt, pénzt és energiát bele fektetni. Nem nézne így akkor ki az egész. No. Itt meg kell várni a szántást, és közben ugye Sherry is, meg János is szánt, úgyhogy... Hát figyelj, tehát hogy mondjam, ezt végig szoktam mondani, tehát ez a gaminges streamer és ez a legdrágább, tehát náluk is, de bárki mást megnézett, tehát azért a technika, a gaming PC, a minden, tehát ez nem egy olcsó mulatság, tehát ez az egyik legdrágább ilyen streamelési forma. Mert ha csak van egy telefonod, lerakod magad elé a konyhába, aztán beszélsz dolgokat, az hót ingyen van. Tehát arra nem kell költened semmit, érted? Tehát ezt fölveszed, megvágod, föltöltöd, viszlát, semmi. Tehát az nem egy... De hogy mindig a legújabb játékokat futtasd, mindig a legjobb géped legyen, meg tényleg hozzá világítás, mikrofon, kamera, sorolhatnám, tehát az eléggé drága mulatság, úgyhogy... És tegyük hozzá, hogy ilyen szempontból sajnos nekünk magyaroknak szar, mert egy az, hogy kevesen vagyunk, tehát egy angol vagy német, vagy akár még egy spanyol nyelvterülethez is a magyar az nagyon kevés, tehát 10-15 millióan vagyunk.
és ezen felül pedig mások a szorzók. Tehát egy külföldi, egy angol nyelvterületen például egy magyar van 10.000 nézettség egy videón, kap érte $10, Amerikában van 10.000 nézettség, ott mit tudom, most mondok valamit, kap érte $50. Most nem pont ennyit, de mondtam valamit. Tehát teljesen más a idő, persze. Hát figyelj, most egy minőségi videónak az elkészítése az időbe telik. Előkészületek, föl kell venni, többször is akár, mert nem úgy sikerül, a utómunkálatok meg kell vágni, föltölteni, stb. Idő. Hát ha dolgozol, ez mellette jóval nehezebb, mint hogyha ez a munkád és egész nap tudod ezt csinálni. Na, ott egyébként a szélén már mintha mindjárt szórhatnám. Ja, már az időt lehagytam? Akkor most elmondtam. Na, mindjárt ide állunk, aztán nekiállunk leszórni ezt a részt, mert ez már föl van szántva. De egyébként tudod, mi egy érdekes dolog még mostanában? Ezt észrevettem egyébként, ezt rengetegen csinálják, ez a rendelés, vagy hogy így elkezdenek egymással bífelni, hogy ugye összebalhéznak valamin, és hogy most az tényleg az valós balhé, vagy műbalhé, vagy vélt, vagy valós sérelem, az teljesen tök mindegy, de mondjuk mit tudom én, van egy 100 000-es, meg egy 150 000-es csatorna, és akkor valamin összebalhéznak, és hogy akkor most az előre lebeszélt, vagy sem, és akkor ugye akkor a két tábor ugye elkezdi egymást kóstolgatni, mert hát ugye, mert bevédik a saját videósukat, meg stb. És igazándiból mind a ketten valamennyit profitálnak belőle, ugye meg keresztbe átmennek az emberek nézni videókat, meg kommenteket. És azért ezekből szokott lenni ilyen elég érdekes történetek. Szóval... De ez is egy olyan dolog, hogy tehát ezt azért nem mindenki szokta csinálni. Szóval ez is egy érdekes... Hoppá, egy picit kimaradt a széle. Figyelj, ebből most nem tudok pontos számot mondani, de Magyarországon legalább olyan 10-20 ember legalább ebből él, ha nem több, de még lehet, hogy még több. Tehát 10-es nagyságrendben vannak, akik videózásból, streamelésből, digitális tartalomkészítésből élnek. Most az, hogy YouTube, TikTok, Twitch vagy más, azt nem tudom, de vannak bőven, úgyhogy. A gaming az már egy kicsit nehezebb, mert ugye a gaming az, hát hogy mondjam, kevésbé felkapott, mint a többi tartalom. De egyébként érdekes az egész, mert tényleg ha érdekli az embert, meg van egy kis kreativitása, akkor úgy azért tud dolgokat csinálni, úgyhogy el lehet vele szórakozni. Egyébként még egy fajtája van ennek a gamingnek, ami nekem is nagyon tetszik, és azt el kell ismerni, amikor valaki kurva jól játszik. Tehát tényleg olyan kurva jól játszik, hogy a játékosoknak a felső 0,1%-ában van, és egyszerűen annyira kurva jó játékos, hogy tehát tényleg top player. Tehát az még oké, mert azt az, hogy azt élvezet nézni, ahogy játszik, tudja is, érted? Tehát az mint egy top focista, vagy egy top bármilyen sportoló. Tehát tényleg az még oké, az elismerésre méltó. 3 hete csak játékokról szóló értesítést kapsz. Hát figyelj, most az algoritmus így dobja be neked, ennyi.
Hát figyelj, akár több kérdésed is lehet, szívesen válaszolok, mert általában erről szólnak a streamek, hogy beszélgetünk, de nyugodtan tedd fel, aztán ha olyan, akkor válaszolok rá szívesen, ha nem, akkor meg nem, ha nem tudok. Úgyhogy ennyi. Itt még várunk egy picit, mert sokkal szélesebben szór ez, mint egyébként a... Viszont elállok innen félre az útba, mert szerintem útba vagyok. Kicsit nehezebb megfordulni ugye a végén a farönk miatt. Na, mik azok a kérdések, ki vele? Na, hát megmondom őszintén, hogy nem vagyok nagy foci drukker, tehát én nem kifejezetten szeretem a focit. A EB-nek a legutolsó meccsét talán azt hiszem megnéztem, de az kb. Ennyi. Az, hogy most Ronaldo vagy Messi, tehát ha választani kell, akkor inkább azt mondom, hogy Ronaldo. Most ne kérdezz, hogy miért. Én nem tudom, Messinél nekem valami úgy nem, ránézése valami nem tetszik, inkább akkor Ronaldo. Fradi vagy Újpest. Nézd, az általában egyébként úgy szokott lenni, hogy ahol lakott az ember, tehát én például a 13-ban laktam, és ugye ott a Vasas van, tehát én a Vasasnak drukkoltam úgymond. De figyelj, hogyha most Fradi vagy Újpest, akkor Fradi. Teljesen mindegy egyébként, de akkor azt mondom, hogy Fradi, ha mindenképp választani kell. Az, hogy most Real Madrid vagy Barca, ez megint egy olyan dolog, hogy akkor legyen a Real Madrid, tehát most, na, tehát teljesen hót mindegy, legyen a Real Madrid, tehát na, ennyi. De mondom, tehát tényleg nem vagyok egy nagy focis, úgyhogy na, de akkor örülök neki, ha mindhárom választ tetszett. Na, egyébként amúgy sem nézek túl sok sportot. Szoktam, ha úgy van, akkor Forma 1-et nézni, UFC-t szoktam nézni, néha, ha este ráérek egy nagyon picit, azt szeretem. Régen néztem boxot, de azért azóta már UFC-t nézek inkább, mert az sokkal jobban tetszik, nem olyan unalmas, mint a box, hogy csak öklöznek, hanem tényleg azért lehet szépeket látni. Szép megmozdulásokat, és sokkal jobban használják a testük adottságait, mint a sima boxnál. Tehát a UFC-t azt emiatt szeretem. Akkor régebben néztem a biciklistákat, Tour de France, meg ilyesmi, vagy snookert szoktam, nem tudom, tehát hát nem mondom, tehát nekem a sima boxnál tehát régen szerettem a boxot, de nekem ez, hogy csak végig öklöznek, az nekem egy idő után unalmas. És ráadásul 95%-ban az ilyen nagyon pehely, meg könnyű súly, de még a középsúly is, tehát boxnál tényleg az a nehéz súly, amikor két igazi 100 kg fölötti pali oda megy, és akkor úgy elkezdik egymást gyepálni, az ritkán van. Tehát, és az az igazi box, érted? Nem ezek odajönnek 50 kilósan, és akkor ott, nem tudom, tehát az annyira nem látványos. De mondom, ott a UFC-be az nekem az tetszik. Ott azért a különböző harcmódok, meg ugye a technikák, hogy valaki tud, tudom én, judózni, meg nem tudom, tehát most teljesen tök mindegy, de hogy nem csak boxolgatnak, hanem tényleg valaki abban jó, hogy leviszi a földre a másikat, valaki lábbal is nagyon jól tud mozogni, meg dolgokat csinálni, szóval
Hát a bot az most így van beállítva, de mindegy, hagyd tolja. Múltkor meg nem tolta, az volt a baj, úgyhogy azzal is csak a baj van. Néha megy, néha nem. Na megint útban van ez a farünk. Pac. Csak az a baj, hogy mindig este van az nem tudom nézni a UFC-t, mert mindig ilyen este 8-9-10, akkor meg már az ember fekszik, mert másnap már van korán, úgyhogy talán hétvégén ritkán lehet. De ott is van olyan, amit viszont nem szeretek, mert például volt olyan, hogy na, két nagy favorit, minden ilyen jó arányok, meg mit tudom én, 10 meccs óta veretlen, ilyen bajnok, olyan bajnok, és akkor egyszer csak elkezdődik a meccs, másik rúg egyet, belerúg a térdébe, azt eltörik a csípcsontja, azt ott esik össze. És akkor ennyi volt a meccs. Tehát ezt viszont sokszor nem szeretem, hogy jó, mondjuk hál' Istennek nem sokszor van, de tényleg amikor így nagyon gyorsan, hirtelen lesérülnek, az mondjuk úgy elég szar. Tehát másik se akarja, érted, hogy összetörje magát az ellenfele. Hát ezt jó szarul szórom most, de mindegy, ez most így marad. Mert amúgy sincs nálam sok trágya. Egyedül ez az, ami egy kicsit olyan furi szokott lenni, de hát ez meg benne van, tehát azért boxolóknál is van olyan, hogy hát úgy üti meg a másikat, hogy osztakkó. Nem mindig jó süvel. Tehát ez benne van sajnos. Hát nem tudom, mit vessünk. Mi legyen vetve? Figyelj, vessünk valami olyasmit, amit oda tudunk adni a disznóknak, mit szóltok hozzá? És akkor annyival is többet tehetnek. Bár nem tudom, hogy le fogjuk tudni aratni, mert azért most már 8:30 van, tehát biztos sikerül a stream végéig a aratás. Szója? Akkor legyen mindenhova szója? Ne legyen valami vegyes felvágott, hogy... De egyébként tényleg a disznóknak el lett adva vajon a kombányból, ami benne volt búza, mert ha nem, akkor az gabonát be lehetne adni a izéknek. A sertéseknek. Szóját esznek, aha. De repcét is. Meg kukoricát is, meg búzát is. Tehát elég sok mindent esznek. Jó van, megcsináljátok a vetést, mert akkor én megcsinálom majd a gyomírtást. Hozom a gyomírtót. A nagypótban van még kolompér? Hát akkor azt majd megkapják. Kutyát meg nem kéne elütni. Jó. De mi kell nekem? Permetező. Na, az... ott van elő. Nem tudom, van-e még benne? Ó, van még bőven. Ezzel még lehet bőven permetezni. Ha kell valami vetőmag vagy műtrágya, akkor veszünk, az kész, tehát nem probléma. Jó, meg vannak trágyázva. Hardcore Minecraft? Na, Minecraft-t is már rég játszottam, az is kéne valamikor. De most meg nagyon rá vagyok függve a Satisfactory-ra, mostanában azt szoktam nyomatni. Satisfactory pörög. Is arról volt. Hát keddenként most ugye arról van stream a Satisfactory-ról. Na, egyelőre megállunk itt, aztán megvárjuk, hogy a kedves kollégák visszajöjjenek és elkezdődjön a vetés.
Kiállunk ide az oszlopnak a füves részére. Csak nem ütnek el. Na. Vetőmag költségek. Nem is tudom, többször TikTokra, amiket feltöltöttem videókat, ott volt egy csomó kérdés, hogy magyarul lesz a játék? Magyarul elérhető lesz a játék? Hát én nem is tudom, a Farming 15 óta szerintem magyarul elérhető a játék. Tehát lassan 10 éve. 10 éve van magyarul Farming Simulator. János meg elbontja a kerítést. Várjál, segítek. Igen, itt ez eléggé necces ez a rész, így már jó lesz. Ott szerintem nem fog átférni. Inkább itt húzd el oldalt. Szerintem ez itt pont szűk neki sajnos. Hát itt ugye ezért nem is lehet nagyobb gépekkel dolgozni, mert egyszerűen nem lehet elférni. Az utolsó... Aha, mehet a szója. Ja. Az utolsó hardcore Minecraftokban én meg mindig meghaltam, megszívtam. Valahogy mindig úgy jött ki, hogy nem adta be, és meghaltam még idő előtt, úgyhogy azok sem sikerültek jól. Az utolsó, nem is tudom, 3-4-5 Minecraft sorozat, úgyhogy nem volt benne szerencsém sajnos. Nem sikerült eljutni sem eddig. Itt terelés van, úgyhogy itt balra, arra. Itt nem férsz el. De hát végig is megpróbálhatod, csak én inkább beugrok a kerítésen belülre akkor. Aha. Hát az viszi a... az viszi a kerítést, az oszlopot, meg még a trafóházat is, úgyhogy ez most nem jött össze. Csak átráncigálod? Várj, megemelem de nem beakadt. Aha, hát ez beakadt, akazd le. Azaz. Megpróbálom átemelni, de... Hát... Nem, ez annyira beékelődött ide, hogy ez nagyon beragadt. Hát... Ezt tudod, hogy lehet? Max, ha neki megyünk. Talán ki lehet lökni onnan. Aha. Jaj, bocsánat János, nem direkt volt, csak nem figyeltem. Hallod, ezt kilökni se lehet onnan. Lehet, hogy visszaállítás lesz. Úgy beragadt ide. Kutya meg itt rohangál, nézd meg. Hát ezt szerintem vissza kell állítani. Ilyet még nem is láttam eddig nagyon, hogy valami így beragadt volna. Ja, hát úgy nekem is volt olyan sorozat, amikor sikerült a... Ja, üríts ki belőle a magot, meg a izét a... Neki mész gyorsan, úgy gondolod? Nem, az úgy beékelődött, hogy ez se előre, se hátra. Csatlakozz rá, és akkor vedd ki belőle a magot, meg a műtrágyát, aztán ha idejössz vissza, akkor megtöltöd majd. Nekem is volt olyan világ, sikerült olyat csinálni, amiben jól mentek a dolgok, és ott elég sok mindent megcsináltam, volt szinte minden farm, de hát aztán ugye jött újabb verzió, és akkor kezdett újat az ember. Csak hát a utóbbi verziókban folyamatosan megszívtam és megpusztultam, úgyhogy volt jó. Belerakjuk a vizébe a kutyának. Hol vagy, kutya? Valahol rohangál kint.
Ezzel elférünk vajon? Pont. Pont elférünk. Jó van, na. Hát akkor kinyitjuk. Megcsináljuk a permetezést. Elférünk vajon itt az oszlopnál? Aha, szélén áll, jó. Ott nincsen collision, vagy mi a tököm. Ütközés, collision. Aha, el kell engedni. Így van, jó, oké. Régen itt, hogyha ment a gyomírtás, akkor a színe teljesen megváltozott a területnek, de most valahogy ezt kivették, remélem a 25-ben visszahozzák, mert rohadtul jó volt, hogy segített abban, hogy láttad, hogy hol permetezted le, most meg nem látni semmit. Jó van Bálintka, hát akkor jó munkát, köszönjük, hogy benéztél, jó dumáltunk, aztán kitartás holnap a melóban. Csá-csá! Na, ezzel meg vagyunk, jött majd a kövi. Kicsit lassú a hidraulikának a mozgása. Jó, persze tudom, hogy való életben ez gyors, de itt a játékban picit lassú. Még mindig nagyon durva annak a Fiat Agrinak a motorhangja. Azok a bokrok rohadt rossz helyen vannak amúgy tényleg, tehát alig lehet ott megfordulni. De meg lesz oldva okosba, mert szépen be van húzva a széle, és már is el lehet majd jobban férni. Beülünk ide a bokrokba, megfigyelő állást veszünk fel. Sőt, 2 sor. Na. Várjuk, hogy vége legyen a vetésnek. Szerintem ezután, hogyha visszafele megy János, akkor szerintem rá lehet már menni, mert van olyan széles. Bőven. Bőven.
Megvárjuk azt a csíkot majd visszafele. És így néz ki, hogyha nincsen a gyom legyomírtózva. Ugye szépen nő itt a búza, és akkor közben ott vannak azok a zöld gyomok. Vannak ilyen nagyobbak, amik ilyen barnásak, fehérek. Van közt a piros is, rózsaszínes, lilás. Így néz ki, hogyha tiszta gyom, és ilyenkor nincs is akkor a hozambónusz, tehát sokkal kevesebbet ad, ugye, mert nagy része az gyom sajnos. No, kész. Lehetünk gyomot írtani. Annyit csak nyugodtan elférsz. Hát még egyszer oda megyünk, meg vissza, és akkor pöröghet az idő. Nem tudom, ez is egy olyan 5-6 nap alatt fog szerintem beérni, megnőni a szója. Mondjuk annyi idő alatt meg azért a disznók enni fognak, úgyhogy ami ott van bent, burgonya szerintem még bemehet majd nekik, de majd meglátjuk. Kész is. Beviszem a rakeszt, azt utána megtekerjük az időt. Ilyen traktor egyébként van itt nálunk Dunakeszin. Nem egyszer láttam a benzinkúton, és rohadt jól néz ki amúgy élőben. Ennél persze egy kicsit rozsdásabb, meg megviseltebb volt, de nagyon jól nézett ki, úgyhogy szép ez a traktor élőben, egy jó kis retrós. Majd ha egyszer úgy kapom el pont, hogy van nálam telefon, meg ráérek, akkor lehet, hogy lövök róla képet majd. Hát ugye az ember nem mindig úgy van, hogy tud róla képet csinálni. Na, gyerekek, megy akkor az idő, megint egy ilyen 1200-ason. Addig szépen kisétálunk a mezőre, aztán megnézzük, hogy megnő. Szója babunk. Hát megint mindent, amit lehetett, megtettünk. Meg van kétszer tárgyázva, meg van csinálva a gyomírtás. A hengerezés az kimaradt, de most ugye a hengerezésnél, ugye itt vannak a hengerek, és akkor ugye ezzel kéne rajta átmenni, hogy a magot bele hengerezzük, de az csak ilyen 4-5%-ot ad, és szerintem most azért átmenni rajta még egyszer nem
nem annyira éri meg. Na, első nap már ki is bújt a szója. Úgyhogy egy nap már eltelt, jöhet a kövi. Túl gyorsan se akarom az időt pörgetni akkor, hogy összeakadnak a dolgok, és lassan szinkronizál be. Az meg nem jó. A második napnak a vége. Nőtt még egyet a szója babunk. Hú, mekkora hitelkamatunk van. Jó, hát igen, fölvettünk, nem is tudom, azt hiszem 100 000 eurót, vagy mennyit. Azért az... 100 000 euró az elég sok. Jó, persze nem a játékban, mert a játékban az kb. Semmire nem elég. De hát azért erre az elég sok pénz. Géza bácsinál nagy a kereslet, úristen. Géza bácsihoz lehet vinni mindent is. Megvesz mindent. Tücsköt bogarat. Ó, azt írja, hogy volt 1223 eldobott kék kocka. Valamikor nem ment a stream. És figyeltem. Nem szokott ilyen gond lenni. Na, még egy nap. Érdekes, eddig nem volt ilyen, hogy eldobta volna a kék kockákat. Olyan már volt, hogy megszakadt a stream, ugye, mert elment a net. Hál' Istennek le is kopogom mostanában, nem. Mostanában jó a net. Az a legrosszabb, megszakad a stream. Na, megnézzük a térképen, hogy milyen zöld a szuperzöld. Hát ez még nagyon világos zöld. Ennek még több nap is kell, úgyhogy még várni kell. Növekszik mindjárt még egyet. Azaz. És most már itt vannak rajta azért ott látszódik a kis szója. Úgyhogy most már azért nem csak levelek vannak rajta, hanem a termés is. De még mindig kell neki szerintem legalább 2 nap. Egy minimum, de inkább 2. Kb. Régen ez sokkal egyszerűbb volt, pikpak megnőtt, és akkor már lehetett is dolgozni. De most ugye eléggé sokfajta beállítási lehetőség van, és ez benne van, hogy... És ráadásul azt hiszem a előzőhöz képest is sokkal tovább, tehát nincsen ugye season benne. Most tudom, ez most magyarul hogy van a... Éjszakos növekedés nincsen bekapcsolva, viszont ettől függetlenül ugyanannyi idő alatt nő meg. Tehát, hogy nincsen bekapcsolva, mert valamikor, nem tudom, január, vagy valahogy így lett a vetés. És az a 6-7 hónap simán benne van, mire megnő, tehát annak ellenére, hogy nincsen bekapcsolva az időszakos vagy a seasons. Na, még egy, hát június, talán. Ugye, hogyha be van kapcsolva, akkor olyan megkötések vannak, hogy például akkor télen nem lehet a mínuszban szántani, mert meg van fagyva a föld, meg sorolhatnám, tehát nem akkor vetsz, amikor akarsz, hanem amikor engedi, meg egyéb dolgok.
Nagyon sok minden máshogy van akkor, meg úgy. Remélem a következő nap már ki tudunk állni. Igen, most már jó lesz. Ez már szerintem az utolsó növekedési fázis, és most már olyan nagy a szója, hogy le kell lassan aratnunk. Kicsit még az eső is megáztatja. Marha jó lesz. Még alszunk rá egyet, aztán mehet. Június és mindjárt július lesz. Jó nyári, meleg éjszakák, tücskök, ciripelnek, meg lehet dögleni. Olyan meleg, és be is érett, ott van szójabb a betakarítása. Kész! Úgyhogy amint reggel 10 óra körül lesz, megállítom majd az időt, aztán kezdhetjük a betakarítást. Szépen beérett minden. És most. Jó. Hát nem tudom, lett nekik töltve? Szerintem lett nekik töltve, mert nem nagyon... Aha, ott van Sherry. Nem nagyon fogyott náluk semmi. Ugye mivel maximális a létszám, így nem tudnak hova tovább szaporodni. Tehát a sertéseknél sajnos ez egy komoly probléma, hogyha tele vannak, akkor... Ugye őket a húsukért lehet eladni. És hogyha tele vannak, akkor... Sajnos, hát bocsasztott, hogy kicsit lezúztam. Ó, meg még a ház oldalát is lezúzom. Ez az, hogy kicsit kijebb van, mint amúgy. Aha, köszi. Marha jó. Kicsit belebugolt a házba. Hát kénytelen vagyok itt. Gyerekek, ez még a mai napig nem lett leürítve, úgyhogy létszi egy póttal akkor. Gyere János alá és vidd el a disznóknak a izét, azt a búzát, ami benne van, légy szíves. Addig nem lehet vele mást aratni, úgyhogy... Ez még benne ragadt. Köszönöm szépen. De akár a sílóba is berakhatod, ja, ahogy érzed, rád van bízva. Szabad kezet kapsz. És valószínűleg tartom, hogy ott sem férnénk el a vágóasztallal, úgyhogy kénytelenek vagyunk itt átmenni. Haladjunk. Egyébként ennél többet amúgy sem ad a szójabban, mert tényleg gyomírtózás meg volt, dupla trágyázás, tehát ennyi, kész. Egy csík az kemény 635 liter, hát eléggé fütyis mennyiség. Én szerintem talán pont belefér az aratás. Talán.
Hát az egész földről alig lesz meg az 1500 liter. Na jó, az 1500 meg lesz, de... Hát nem tudom. 1006. Megvan. 1695. Jézusom. Nem sok. Na gyerünk, csapassuk. Hát az ürítés még nagyon messze van. Oké, köszönjük, Sherry. Akkor legalább ők nem lesznek éhesek. Szerintem meg lesz az aratás. Teljesen ezt a... Az egyik föld ugye már készen van. Még ezen a kettőn van ennyi, úgyhogy szerintem 9-ig be lehet ezt fejezni kényelmesen. Még lehet, hogy marad is egy percünk. Főleg ha menet közben ürítünk egy kicsit, hogy ne kelljen megállni. De csak ennyit, mert menni kell tovább. Kövi soron, ott majd lehet jobban. Azaz, nagyon jó. Már megy bele faszán. Egy kicsit a fülkébe is küldünk. Nagyon jó. Jó van, Sherry, hát figyelj, lényeg, hogy ott van nekik, úgyhogy ha kell, akkor csak be kell pattintani a helyére. Lehet, hogy azért is van ott az a fészer, hogy oda alá lehet nekik kaját rakni, nem tudom. Igen, egyébként ugye ez már a 19-ben is érdekes volt, hogy ha volt egy szabad üres betonplacod, akkor az tök jó volt, mert bizonyos gyárakat, kajakeverőt vagy tárolót, bármit le tudtál rakni. Ugye, hogyha ez egyáltalán nincs a mapon, azért az általában hiányozni szokott, mert mindig van valami, amit le lehetne rakni, például kajakeverő, valamilyen tároló,
vagy egyéb gyár, egység, vagy nem tudom, tehát ezek azért hiányoznak sokszor. És minimális betonplac, ami hótegyenes is lehetne ráépítkezni, az szerintem majdnem minden mapra kéne. És ki lehet táblázni, hogy ez itt a gyárnak a helye, és akkor azt ott nem fogod felszántani, hanem azért az csak egy lebetonozott rész, és arra használod, amire való. Hát persze, csőbe akad. Majd János, a végén írd már be, légy szíves, hogy pontosan mennyi lett a szója, kíváncsi vagyok erről a 3 földről, mennyi jött le. Mennyi kerül majd a kocsiba. Venni kell egy talicskát, vagy egy lapátot, nem? 2. Na, kiérünk még a sornak a végére, aztán annyi fut. És mindjárt 9 óra, úgyhogy remélhetőleg sikerül bele pakolni. És kész! Na, pontosan 20 óra 59 van, úgyhogy idő előtt be tudtuk fejezni, nincsen még 9 óra. Na mennyi lett? 7535 liter? Ez jó kevés, hallod. 3 ekkora földről. Na mindegy, azért kapták az állatok, meg lett nekik a kis szójájuk, úgyhogy... Jó, hát szerintem egyébként szépen dolgoztunk, azért csak learadtuk a búzát, többször is szántottunk, vetettünk, meg trágyáztunk, meg beszeztünk, burgonyát is betakarítottuk, szépen learadtuk, meg ugye most a szóját is, úgyhogy szerintem teljesen jók voltunk. És köszönöm szépen akkor Jani meg Seri, hogy akkor jöttetek és együtt játszottunk, és akkor veletek majd legközelebb meg akkor találkozunk. És köszönöm szépen a kedves nézőknek is, hogy ma is velem tartottatok. Ha tetszett, akkor nézzétek meg a YouTube csatornát, vagy a TikTokot, hasonló tartalmat találhattok ott is. Úgyhogy jövő hét kedden találkozunk, akkor Satisfactory lesz. Jövő hét csütörtökön pedig Farming Simulator, de még nem tudom, hogy melyik mapon, vagy mi lesz, majd meglátjuk. Hát aki ilyen valami új map, amit le lehet teszteni, vagy lehet, hogy ezt folytatjuk, majd meglátjuk. Szóval, köszi még egyszer, hogy itt voltatok, jó éjszakát mindenkinek, szevasztok, ciao ciao.